Tisztelettel köszöntöm Perkáta Nagyközségi Önkormányzata képviselőtestületi ülésén megjelent települési képviselőket, illetve a hallgatóságot, illetve a kamerán keresztül pedig ugye az online linket követőket megállapítani az ülés határozat képes, hiszen a 7 képviselőből 6 képviselő jelen van. Szilasi László képviselő úgy igazoltan van távol. Az ülés előtti információ jelenlevő képviselők közül 5-en leadták a nyilatkozatokat. Laki Ferenc képviselő urat kérem a nyilatkozattételre. Pótolni fogom éten. Jó, köszönöm szépen. A ülés előtt konzultáltunk, mivel a képviselő úr meghívása megtörtént a képviselő ülésre, ezért természetesen jogszerűen tud részt venni a képviselőtestületi ülésen. Írásban kiküldésre került összesen 8 napirendi pont, illetve 9 az egyebekkel együtt. Kérdezem, hogy más napirendi pontra vagy napirendi pont módosításra van-e javaslat? Amennyiben nincs, akkor én javaslom elfogadni a mai 9 napirenddel a testületi ülés napirendjét. Aki ezzel egyetért, kézfelemelésével jelezze. 6 igen szavazattal elfogadtuk, jegyzőkönyv hitelesítőknek pedig javaslom a pénzügyi bizottsági üléshez hasonlóan Kovács Ferenc és Laki Ferenc képviselő urakat kijelölni. Aki a kijelöléssel egyetért, kérem kézfelemelésével jelezze. 6 igen szavazattal elfogadtuk a 2 jegyzőkönyv hitelesítő személyét. Elsőként az elmúlt időszak aktuális eseményéről számolnék be. Ugye 2 héttel ezelőtt volt a képviselőtestületi ülés keretében egy soron kívüli ülés, amellyel kapcsolatosan ez most is történne egy tájékoztatás. Január 10-én járt nálunk a Dunajvárosi járáshivatali vezetőség, mégpedig abban az alkalommal, hogy megtekintették a polgármesteri hivatal épületét, egyeztetést folytattak a járáshivatali kirendeltségi kialakításáról. Ugye Perkáta a Dunajvárosi járás területén belül, amelynek székhelye Dunajváros, illetve még 16 település tartozik Dunajvároshoz, ezen kívül azon 6 település közé tartozik, amely járáshivatali kirendeltséggel rendelkezik. Ez azt jelenti, hogy szinte megegyezően a polgármesteri hivatal nyitvatartásával állandó járáshivatali ügyintéző van itt, azon célból, hogy a perkátai állampolgárok számára a járás által kezelt államigazgatási ügyekben segítségül tudjon lenni a perkátaiak számára. Január 11-én járt nálam a Dunajvárosi Vízitársulat ügyvezető igazgatója Megülesz Gabriella, amelyben egy bejárás is történt, mégpedig a tavalyi évben általuk elvégzett munkákkal a perkátai vízfolyásoknak a területén, illetve meg fogja keresni erre az évre vonatkozólag a perkátai önkormányzatot, hogy milyen munkákat is tudna elvégezni. 2011-ig volt, 2010-ig volt kötelező hektárhoz fűződő járulék befizetési kötelezettsége a földtulajdonosoknak. Ezt ugye az új parlament megváltoztatása után nem kötelezővé lett változtatva. 2011-ben nem volt ilyen érdekeltségi hozzájárulási beszedés, majd 2012-ben pedig bizonyos terület nagyság felett lett meghatározva. A módosított vízitársulatokról szóló jogszabály ezt sem teszi lehetővé. Tehát azzal fogja megkeresni a vízitársulat az érintett önkormányzatokat, illetve az érintett földtulajdonosokat. Itt a 10 hektár feletti földtulajdonosoknak volt ugye tavaly kivetve érdekeltségi hozzájárulás befizetési kötelezettsége, hogy például a Perkáta Nagyközségi Önkormányzat esetében vállalkozási díjért vállalna munkákat a Dunajvárosi Vízitársulat. Hasonlóképpen, ahogy az elmúlt évben az érdekeltségi hozzájárulásért, és körülbelül hasonló jellegű munkákat végeznének el. Ugye láthatták azért a képviselők, illetve a lakosság is azt, hogy jó néhány alkalommal elsősorban kézi munkások dolgoztak a perkátai vízfolyásban, a Pistolai vízfolyásban, a Jégúti vízfolyásban, tehát számos helyen, olyanokban is, ami állami kezelésben van, és olyan is, ami perkátai önkormányzati tulajdonban, de a vízitársulat kezelésében van. Január 15-én vettem részt egy fogadáson, amelyen az új kínai népköztársasági nagykövet bemutatása volt meg Budapesten. Ugye az elmúlt 3 évben Gáó Kián asszony volt a nagykövet, és az új nagykövet urat természetesen meghívtuk ide Perkátára, hogy a legrégebbi kínai partnerkapcsolattal rendelkező magyar település vagyunk.
illetve a Közigazgatási és Igazságügyi Minisztérium pedig elkezdte a felkészülést egy nagyszabású rendezvényre, amely április 21-én lesz. Ez pedig a második kínai-magyar önkormányzati partnerségi konferencia, amivel természetesen nekünk is szóltak, tehát ők is ismerik a perkátai munkásságot, az elmúlt 53 évben a kínai kapcsolatok terén végzett munkánkat. Január 16-án alakult meg a Dunaújvárosi Védelmi Bizottság, ugye ez a járási rendszer kialakításával, ugye eddig a Perkáta az Adonyi Védelmi Bizottsághoz tartozott, most pedig a Dunaújvárosi Védelmi Bizottságnak a hatáskörében vagyunk. Ugye a Védelmi Bizottság elnöke jelenleg már nem egy politikus, eddig egy általában polgármester volt, a megyei pedig a megyei közgyűlés elnöke. A Dunaújvárosi Védelmi Bizottságnak az elnöke a Dunaújvárosi Járáshivatali vezető. Január 23-án a Magyar Kultúra Napját ünnepeltük itt Perkátán. 22-én volt a Magyar Kultúra Napja, és ezen alkalommal egy előadás volt itt Perkátán, egy pályázat finanszírozás keretében. Vas Albertást adott elő Rékasi Károly színművész úr. Január 21-én, majd 29-én is tartott elnökségülést, 29-én még közgyűlést is a Mezőföldi Híd Térségfejlesztő Egyesület, amelyen elfogadta az költségvetését, és tájékoztatás történt arról, hogy hozzávetőlegesen mennyi forrás van még abból a kasszából, ugye, mert a média figyelő polgártársak ugye hallhatták az elmúlt hetekben, hogy az Európai Uniós költségvetési ciklus 2014 és 2020 közötti szakaszára milyen felkészüléssel is álltak neki a 27 jelenleg, illetve az egy nem sokára csatlakozó Horvátországnak a képviselői, hogy annak a 7 éves ciklusnak a költségvetési támogatását, fejlesztési forrásait ugye tudják egyeztetni. Még az előző ciklus, a mostani ciklus utolsó évében járunk. Vélhetően kb. 170 millió forint forrás van még a Mezőföldi Híd Térségfejlesztő Egyesület keretében a különböző pályázati lemondások, illetve egyéb forrásoknak a biztosításával, amelyre még forrásokat fog kérni az Egyesület. Ez várhatóan május környékén lesz írva, és nagyrészt vállalkozásfejlesztésre kerül sor. Az elmúlt időszakon például az utolsó körben is, amelyben talán novemberben döntött az elnökség 64 millió forint pályázati forrásnak kiosztására a vállalkozásfejlesztés kategóriában, és ebben is volt perkátai sikeres pályázat. Február 4-én köszöntöttük a 90 éves Viczkó Istvánt. Ugye a kormányváltás óta a miniszterelnök úr a 90. életévüket, a 95. életévüket és a 100. életévüket betöltött polgárokat nem csak Perkátán, hanem Magyarország szerte köszönti egy oklevéllel. Nem rajtunk keresztül, de a születésnapi évfordulóval 1000 forintonként megegyező összegű támogatást is kapnak az idős polgárok, illetve, hogy ha igénylik, akkor a közvetlenül postán küldik meg számukra a díszoklevelet, ha pedig azt kérjük, hogy az önkormányzat adja át nekik az oklevelet, akkor pedig általában jó magam veszek ennek eleget, és Viczkó úrnak a meghívására ellátogattunk hozzá, ugye szerettei családtagjai körében tudtuk őt köszönteni, nyilván a családja a rendezvény előtt is, illetve a barátai, a Perkátai Nyugdíjas Perkátai Nyugdíjasok Baráti Köre Egyesület pedig másnap köszöntötte őt február 5-én az egyesületi tagként is a 90. születésnapi alkalmával, akkor is, illetve most is sok erőt és szerettei körében eltöltött boldogságot kívánunk Viczkó úrnak, illetve természetesen minden perkátai ilyen szépkort megélt polgárnak. Február 5-én ugye a pénzügyi bizottságon, illetve mindjárt testületülésen is napirendé válik az a közbeszerzési eljárás, amely a perkátai régi óvoda részleges felújítására kígért kivitelezési munkák kapcsán közbeszerzési kiírást írtunk ki, és ezzel kapcsolatosan február 5-én volt egy olyan tárgyalás, amelyben egy hiánypótlási határidő volt, és akkor személyesen is tudtunk találkozni a ajánlatot tevő cégekkel, ahol módosították az addig leadott írásos ajánlatokat. Ezt mindjárt ugye napirendben is tárgyaljuk. Február 6-án, illetve a mai napon kistérségi ülést tartott a kistérségi társulás. Ezzel kapcsolatosan is lesz ugye napirend a mai képviselőtestületi ülésen. A részben ugye a kistérségi költségvetéssel foglalkozott a társulás, a szociális intézmény a június 30-a utáni fenntartásával, a jelzőrendszeres házi segítségnyújtás normatívájának megszületése miatt annak a feladatok esetleges továbbvitelével foglalkozik ma a képviselőtestület. Második kistértség által ellátott feladatoknak akár a közös
működésben való fenntartásáról is tud dönteni a képviselőtestület, illetve az Iváncsai Tanúszodában esetleg szerezhető ingyenes tulajdonba adási eljárásra szerezhető tulajdonrészről is fog a képviselőtestület ma dönteni. Ezen a két ülésen a Kisterségi Társulás ezzel kapcsolatban hozott döntéseket, illetve kereste meg a képviselőtestületeket. Február 7-én történt meg a KEO 550 pályázatnak az aláírása, és február 11-én a beadása is megtörtént, ugye ez az első nap volt, ugye ez az a pályázat, amely kb. 40 millió forintos önrésszel, várhatóan 218 forintos bruttó végösszeggel fogadott el a képviselőtestület 2 héttel ezelőtt, és ha jól tudom, 2 napig volt nyitva a pályázati ablak, és utána be is zárták, tehát az első napig benyújtottuk, tehát elvileg a pályázati bírálásunk folyamatban kell, hogy legyen. Február 13-án, múlt héten szerdán látogatott el hozzánk dr. Rétvári Bence, a Közigazgatási és Igazságügyi Minisztérium parlamenti államtitkára, aki az állami közigazgatási átalakításokról tartott előadást, természetesen aktuálpolitikai kérdésekre is kitért, egyrészt a nyílt fórumnak a megtartását tervezte itt Perkáltán, másrészt pedig egy KDNP csoporti alapszervezetnek az alakuló közgyűlésén is részt vett. Körülbelül 2 órás rendezvény 60%-ában államtitkár úr egy előadást tartott, majd pedig utána néhány perkáltai polgár, illetve környékbeli polgár kérdésére adott választ, akár aktuálpolitikai, akár pedig más témák esetében. 2 téma merült fel ugye az elmúlt képviselőtestületi ülésen. Az egyik ugye a perkáltai utaknak a kezelésével kapcsolatosan látható, hogy mind a pormentes utak, mind pedig a nem pormentes utak azért eléggé rossz állapotban vannak, ezért ajánlatokat kértünk mind az eddig alkalmazott, saját magunk által megvalósított hidegaszfaltos technikával végzett anyag beszerzésére, mint pedig ugye a nem pormentes utaknak a kezelésére. Ugye itt több út felmerült, akár a Petőfi útról érkeztek, a Sallai útról, a Táncsics utcáról, a Sajtos közről érkeztek a nem pormentes utcákból jelentős problémákról hírek. Ezzel kapcsolatosan ugye a gépmunkával kapcsolatos átkerés is megvan, illetve felkértem azt a tervező urat, ugye Szabolcs László volt, aki a Magyar Közút Dunajvárosi üzemmérnöke volt régen, de a legutolsó utas pályázatunk, amelyet 2011-ben nyújtottunk be, és amely tartaléklistás, ugye ez a Dózsai György út Tanácsköztársaság út tervezője ő, hogy ezzel kapcsolatosan a szakvéleményét mondja, és az ajánlatok kiválasztásánál ő is segítsen minket, nyilván az ajánlatok aránylag szerény összegűek lesznek, mind a gépi munka, mind pedig a hideg aszfalt esetén, tehát a költségvetési tételekért tekintve, hogy a faluüzemeltetési feladatok közé sorolható munkák ezek. Másrészt pedig megkerestük ugye a ideiglenesen élet még 62-es út, de ugye a Körforgótól a Székesfehérvári falu végig ugye a település kezelésében van már a régi 62-es úti szakasz, a tulajdonban nem, és ezzel kapcsolatosan megkerestük a esetleges táblakihelyezésekkel kapcsolatban, korlátozó táblakihelyezésekkel kapcsolatban a Magyar Közút megyei vezetőségét és a forgalomtechnikai osztály vezetője, Hajnal úr, akit itt Perkáltán több helyről is ismerhetnek. Ugye az elmúlt évben az Adonyi úti balesetekkel kapcsolatosan őt kerestük meg egy személyes bejárással kapcsolatosan, illetve például az elkerülő útnál is ő volt az, aki forgalomtechnikai szempontból folyamatosan kapcsolatot tartott az elkerülő út építtetőjével, hogy ő ebben segítsen nekünk, hiszen ez egy számos akadály van, tehát nem csak egyszerűen ki kell helyezni a táblát, hanem pontosan mondjuk a körforgónál, hogy hogyan is kell kitenni ezt a táblát, hogy tehát egyrészt azt kerüljük el, hogy ne is tudjon, ha esetleg tiltótávban van, ne tudjon bejönni a településre a jármű, hiszen hogyha a körforgalomból már úgy jön be, akkor már nem lesz lehetősége visszafordulni, csak a településen átladni mondjuk egy nehéz gépjárműnek, tehát technikailag se tud megfordulni, tehát ebben kérünk tőle természetesen tanácsot, egy forgalomszámlálást is végeztünk, ugye a 2 nappal a legutolsó képviselőtestületi ülés után, és egy 8-tól 10 óráig terjedő időszakban összesen egyetlen egy olyan nehéz gépjármű érkezett be a faluba, amely amúgy nem szokott itt bent járni, tehát nem perkáltai sofőrrel, perkáltai tulajdonossal, vagy perkáltai személyek szállításával foglalkozik, tehát úgy látjuk, hogy azért elég csekély annak a száma, akik
nem tényleges célforgalommal érkeznek a településre, de mindenképpen szeretnénk ezt a témát körbejárni, hiszen képviselőtestületi ülésen ez a téma elhangzott, tehát jövő hét csütörtökre adott időpontot a február 28-ra. Kérdezem a képviselőket, hogy az előbb felsorolt pontokkal kapcsolatosan, ha kérdésük van, azt tegyék meg. Amennyiben nincs, akkor javaslom, hogy térjünk át a másik napirendi pontra, ez pedig azt a címet viseli. Belkáta Nagykarácsony Aba Általános Művelési Központ szivárvány óvodája részleges felújítása vállalkozási szerződés keretében tárgyú közbeszerzési eljárással kapcsolatos döntéshozatal. Ugye a céldátumok ugye azok voltak, tehát tavaly évelején, február hónapban nyújtottuk be ezt a pályázatot 3 témakörben. Ezek körül a legnagyobb összegű tételt nyert el önkormányzatunk, ez a 4/2012-es belügyminisztériumi rendelet alapján kiírt alapfeladatokkal kapcsolatos támogatásnak a kérdése volt. Ugye a régió oda részleges felújítását nyújtottuk be, közel 30 millió forintos támogatási összegre a pályázattal. A tornateremtetőnek a felújítását, ugye, ami szintén egy akut probléma, ennek körülbelül 2 harmados összegével, illetve egy közbiztonsági feladatokkal kapcsolatos 5 millió forintos pályázatot. Minden pályázat esetében az ÁFA tekinthető önrésznek, ugye a 2011-es évben, 2012-es megvalósítással a tornaterem részleges felújítása, illetve az iskolaépület részleges felújítása pályázatot nyertünk hasonló témakörben pályázatot. Ugye a tartalékkeretből nyertünk el pályázatot a mostani közbeszerzési tárgynak a keretére. A 30 millió forintos pályázatra 2000 forint hiány 27 millió forintos támogatást nyújtott a belügyminisztérium, és a megkötése annyi volt, hogy ennek 5%-os keretét kell fordítani közfoglalkoztatásra. A pályázat előírta azt is, természetesen ugye a egyéb jogszabályokat is figyelembe kell vennünk, tehát közbeszerzési eljárást kellett kiírni erre a tételre. Ezt a tavalyi évben még el kellett indítanunk, ezt az önkormányzatunk meg is tette, ugye decemberben kiírta a közbeszerzést a december elejé szerződés aláírása után, tehát mármint a minisztériummal való támogatási szerződés után. Január 4-én történt egy módosítás a pályázók számára, ezért január 25-ig volt a beadási határidő, ugye 3 céget, a City Comfort Kft-t, a Tacsiba Kft-t, illetve a Vértes Comfort Kft-t hívta meg önkormányzatunk erre az eljárásra. Január 25-én volt az első ajánlattételi határidő, amely egy hiánypótlás történt meg, február 5-ére pedig a hiánypótlási határidő volt, ennek keretében a City Comfort Kft. Ajánlatában szerepel csak hiánypótlás. Ezen alapon egy tárgyalási időpont is volt, az eredeti ajánlatok arról szóltak, hogy a Vértes Comfort Kft. 28.674.000 forintos ajánlatot nyújtott be, a Tacsiba Kft. 26.1.640 forintos nettó ajánlatot nyújtott be, míg a City Comfort Kft. 26.873.975 forintos ajánlatot nyújtott be. A február 25-i határidő a hiánypótlást ezen cégek közül a City Comfort Kft. Végezte, és ugye a tárgyaláson módosította az ajánlatát is, mégpedig 26.800.495 forintra. A mai képviselőtestületi ülés előtt a Bírálóbizottság tartott ülést, aminek elnökét már dr. Lapos Lászlót szólítom, utána a pénzügyi bizottság elnökét, és a mai képviselőtestületi ülésen a képviselőtestület ugye az előterjesztés alapján dönt arról, hogy melyik ajánlatokat nyilvánítja érvényesnek, és ezen ajánlatok közül melyiket hirdeti ki, győztesnek, az eredményesen nyilvánítja az eljárást. Jegyző a Bírálóbizottság elnöke. Igen, a Bírálóbizottság javaslata a következő, a képviselőtestület a fenti közbeszerzési eljárást nyilvánítsa eredményesnek, és javasolja, hogy a City Comfort Kft. Mint az egyetlen érvényes árajánlatot benyújtó pályázót nyilvánítsa nyertes pályázót. Köszönöm. Rajcsányi László, pénzügyi bizottság elnöke. A pénzügyi bizottságnak se volt nehéz helyzete, tehát egyetlen egy érvényes pályázó volt, akit javasolunk a testületnek elfogadásra. Ez a City Comfort Kft.
A munkákkal kapcsolatosan is tájékoztattuk ugye a tárgyalási időponton, és az egyetlen jelenlévő City Comfort Kft. Képviselőit, de a előzetes dokumentációban is benne volt, hogy milyen határidők vannak a munkának az elkezdésére, elvégzésére. Ugye ezzel kapcsolatosan a céldátumok, amennyiben ma a képviselőtestület eredményesen nyilvánítja az eljárást, akkor március 7-én lehet meg a szerződéskötési határidő, a szerződéskötés napja. Március 18-án lehet a területet átadni, de március 7-től számított 15 napos bejelentési határidőnk van ugye a közbeszerzés kapcsán nekünk a lehetséges nyertes vállalkozónak, tehát a tényleges munkakezdése az március 25-én tud megtörténni, és a befejezési határidő pedig ugye június 30-a, nekünk pedig a pályázati elszámolási határidőnk az július 31-e. Megadnám most a települési képviselőknek a kérdéseiket, észrevételüket, véleményüket tegyék meg. Amennyiben nincs ilyen, akkor én javaslom a képviselőtestület számára mind a bírálóbizottság, mind a pénzügybizottság döntését támogatni. Tehát az előterjesztés alapján javaslom azt, hogy eredményessé nyilvánítsa a képviselőtestület az eljárást, érvényesnek nyilvánítsa a City Comfort ajánlatát, a másik két ajánlatot nyilvánítsa érvénytelenné, és ezáltal hozza meg a döntést a City Comfort Kft. Módosított ajánlatának megfelelően. Aki az előterjesztésben szereplő határozati javaslat szövegével egyetért, kérem készfelemelésével jelezze. Elnézést, ugye mostantól a közös szabályzatunkban név szerinti szavazást kell tartunk. Elnézést. Ugye a 2 hete elfogadott közbeszerzési szabályzatunkban tettük. Nagyrészt láttam a képviselőknek a döntését, de sajnos név szerint kell végigmennünk a képviselőkön. Mondjam, hogy mondották. Úgy jön, nem. Kovács, Laki, Somogyi, Tóth Újfalusi. Tehát aki igennel szavaz, ugye akkor az előbb ismertetett és önök előtt írásban is megjelenő javaslatra mond igent, aki pedig ezzel nem ért egyet, annak nem kell szavaznia. Kovács Ferenc képviselő úr. Igen. Laki Ferenc képviselő úr. Igen. Rajcsányi László képviselő úr. Jó magam is igen. Tóth Ferenc alpolgármester úr. Igen. És Újfalusi Pál képviselő úr. Igen. Megállapítani a képviselőt 6 igen szavazattal, egy hangon a közbeszerzési szabályzatnak megfelelően név szerinti szavazással döntött ebben a kérdésben. Harmadik napirendi pont, Berkárta Nagyközség Önkormányzata 2013. évi költségvetési rendelet tervezetének megtárgyalása. Ugye, és ha érvényes döntés születik, akkor pedig a költségvetésnek a megalkotása is ekkor meg tud történni. Az írásos anyag több fordulóban is megérkezett a képviselő urakhoz, ugye már a múlt hét elején, közepén, illetve ma is kaptak akár módosított adatokat a képviselők, és ugye a mai testületi ülés előtti pénzügybizottsági ülésen is döntést hozott, vagy ajánlást adott a pénzügybizottság a költségvetési tervezettel kapcsolatban. Megadnám a szót Rajcsányi László elnök úrnak. A pénzügyi bizottság megvitatta jegyző úr előterjesztésében tett költségvetést, és azokkal a jegyző úr által elmondott kiegészítésekkel ezt a költségvetést elfogadta, a pénzügyi bizottság is javasolja a testületnek elfogadásra. Köszönöm. Ezzel kívánok mondani, hogy akkor elmondták a bizottságon. Igen, ezzel azt gondolom, hogy nem átjátszó, hogyha a lakosság is kap egy kis tájékoztatást erről. Tehát a múlt héten előterjesztésbe kiküldött anyaghoz képest egyetlen változást javasolunk a rendelettervezetnek a szöveges részébe, mégpedig amikor ezt a rendelettervezetet kiküldtük, akkor még nem voltunk minden információnak teljes körülön a birtokában.
tulajdonképpen saját kútfőből terveztük úgy az egyenleget nullára, hogy a bevételek közé beterveztünk az önkormányzatok működő képessége megőrzését szolgáló kiegészítő támogatást, amely a költségvetési törvénynek a 4-es számú mellékletében szerepel a római 4-es pont alatt, de nem tudtuk, hogy ezt támogatja a kormányzat, illetve hogy mi lesz erről a kormányhivatalnak, illetve a törvényességi felügyeleti osztálynak a véleménye. Azóta több nyilatkozatban hallottunk államtitkári szinten, hogy a megérzésünk vagy az elképzelésünk jó volt, mivel több településnél is előfordul hasonló helyzet, mint a Perkáta esetében, hogy a feladatfinanszírozás keretében a kötelező feladatokra biztosított állami támogatás, normatívák nem minden településen fedezik az összes kiadást, és ezeknél a településeknél ez a 4-es melléklet, 4-es pontjában szereplő kiegészítő támogatás az, amit a belügyminisztérium a önkormányzatok részére pótolag biztosítani kíván, és ezt olyan megoldással kívánják végül is egyedi tárgyalás útján rendezni, hogy a kormányhivatalok a beérkező költségvetéseket összesítik, és kiszűrik azokat a településeket, akik ilyen működési forráshiányosak, és ezt terjesztik fel a belügyminisztérium számára, és ott lesz egyedi döntés ezzel kapcsolatban. Ezért javasolom azt, hogy a rendelettervezet első oldalában a költségvetési bevétel főösszegét, amit ugye nem bontottunk meg, bontsuk meg 2 részre, mégpedig úgy, hogy a működési költségvetési bevételekre, és erre a kiegészítő támogatásra, hogy látszon az a forráshiány, amelyel tulajdonképpen a belügyminisztériumot fogjuk megkeresni, hogy ezt a pótlagos finanszírozási forrást bocsássa a településen működésére. Köszönöm. Maga az egyenleg nem változik, a rendelet sem változik, tartalmilag csak egy részletes kimutatás van arra, hogy mennyi a forrási. Köszönöm. Tehát több olyan tétel is van a költségvetésünkben, amely akár még mozoghat is. Például a mai napon a többször kisztességi társulás, amely június 30-áig állhat fenn, azt sem tudta elfogadni a költségvetését. A települési hozzájárulás mértéke volt az, amelyben nem tudott megegyezni a társulási tanács, még akár ez is módosíthatja, illetve ugye tájékoztatom a képviselőtestületet és ezáltal a lakosságot is, hogy pontosan milyen mechanizmus szerint fogunk haladni a költségvetéssel. Tehát amennyiben a képviselőtestület ma elfogadja ezt az írásos anyagot, azokkal a kiegészítésekkel, amelyek ma került a képviselőtestület asztalára, ugye ebben szerepel egy 62.817.000 forintos sor, amely önkormányzatok működő képességét megőrző szolgáltatásakra lenne, ugye a önkormányzatok működő képessége megőrzését szolgáló kiegészítő támogatás. Ugye ezt még az 2-vel ezelőtti írásanyagban ugye a Rödnyiki támogatásnak hívtuk, a tavalyi évben hozzávetőlegesen 40 millió forint támogatást kapott önkormányzatunk Rödnyiki támogatásként, abban még így szerepelt. Ugye a belügyminisztérium tájékoztatás szerint, ugye, amelyben az önkormányzatokért felelős államtitkár, ugye Tálai András jelezte azt, hogy a feladatfinanszírozás keretében kell megalkotniuk az önkormányzatoknak a költségvetésüket. Természetesen ugye az oktatási intézmények ebből kikerültek, tehát már mint a mi esetünkben csak az általános iskolai oktatás került ki, és a többi esetben pedig ugye a normatívát feladatfinanszírozásként folyósítják. És ha mi ezt a költségvetést elfogadjuk, ezzel a sorral jelezzük azt, hogy tulajdonképpen hiányunk van. Technikailag nem lehet hiánya ugye a költségvetésnek, ezért építettük bele ezt a sort. Ezt a költségvetést a kormányhivatal számára elküldjük. A kiegészítés, ugye, amit Jelző úr elmondott, hogy egy külön sorban szerepel azért, hogy még jobban felhívjuk erre a hiányra figyelmet. Ezzel kapcsolatosan egy törvényességi észrevételt fog tenni ugye a kormányhivatal. Mi nekünk pedig a következő ülésünkön az lesz a dolgunk, hogy ezt tulajdonképpen hiányt mi bebizonyítsuk ugye mind a kormányhivatalnak, mind pedig ők majd a felterjesztésben a belügyminisztériumnak, hogy milyen feladatokkal kapcsolatos kötelezettségünket nem tudjuk teljesíteni. Nagyjából 4 nagy feladat köré csoportosul ez az összeg.
a 3000 fő feletti településként ugye működtetésünkben maradt az általános iskola. Ezzel kapcsolatos használati szerződés megtárgyalásra kerül az egyik következő napirendben és napirendre a képviselőtestületi ülésen, tehát az általános iskola fenntartása, a közétkeztetésnek a fenntartása, közművelési feladatok, polgármesteri hivatal, tehát pontosan nekünk meg kell mondani, hogy ez a 62,8 millió forintos hiány tulajdonképpen miből is tevődik össze, és amennyiben ezeket az adatokat összegzik, a rendszer szintű választ kíván adni erre a belügyminisztérium, és van egy elkülönített keret már most az ország költségvetésében, hogy ezzel kapcsolatos támogatásokat tudnak nyújtani. Tehát amely önkormányzatoknál ezt jogosnak találja a magyar állam, akkor kiegészítésként, kiegészítő normatívaként, vagy pályázatként, hogy ez milyen formában fog megtörténni, ez majd eldől a költségvetések beküldése után, hogy hogyan tudja ezt finanszírozni a magyar állam, illetve egyáltalán milyen összegekben tudja finanszírozni. A pénzügyi bizottságban néhány kérdés elhangzott, ugye, amelyek kapcsolatosan itt is reagálnék. Egyrészt ugye ez a költségvetés elég szűk, tehát felújításokra, karbantartási munkálatokra arányra kevés összeget különít el. Egy jelentős projektnek az önrésze szerepel benne, az előző napi rendben elfogadott óvodai részleges felújításnak az önrészét szerepeltettük benne, ami ugye a 26 millió forintos beruházás áfa tételét teszi ki, tehát ezzel már tavaly évben számoltunk, ezért a költségvetésbe is beépítettük. Ugye a 2 héttel ezelőtt benyújtott pályázat, ugye a Keokos pályázatnak, hogyha amennyiben sikerrel járunk, ez kiderül március vagy a későbbi hónapok folyamán, akkor az ezzel kapcsolatos önrésznek a finanszírozása természetesen a költségvetésünkben nem szerepel. Amennyiben eredményesen szereplünk a pályázaton, akkor ezt önkormányzatunk már akkor is jelezte, hogy hitelből tudja mind előfinanszírozni, mind pedig az önrész biztosítását finanszírozni. Jelenleg az önkormányzatok éven túl lejáratú hitelt csak kormányengedéllyel tudnak felvenni. Természetesen a célunk akkor, hogyha ebben a pályázatban sikeresen járunk, nyilván akkor kell erről gondolkodnunk. Egyrészt az önrészét, az önfinanszírozást vagy hitelből kívánja az önkormányzat megvalósítani, illetve mindenképpen szeretnénk pályázni az önrész biztosítására. Erre is egy külön költségvetési keretet alkotott meg a magyar parlament a költségvetésében, tehát ebből is szeretnénk forrásokat a sikeres pályázatok kapcsán igényelni, hogyha olyan szerencsések és olyan jó munkát végzők vagyunk, hogy erre alkalmasnak találnak minket. Ez a kettő volt, tehát egy konkrét pályázat, illetve egy lehetséges pályázat kapcsán milyen lehetőségünk vannak. A többinél sajnos egy eléggé lecsontozott költségvetéssel szereplünk, amelyben nagyrészt a kötelező feladatoknak tudunk csak eleget tenni, és a kötelező feladatoknak is a kötelező költségei, rezsiköltség, fizetéseknek a biztosítása szerepel a költségvetésben, tehát olyan sok mozgástér ebben nincsen. Én megadnám a szót a települési képviselőknek, annyiben hozzászólnál, de még játszó reakciát alvasni. Igen, a pénzügyi bizottsági ülésen elhangzott kérdésként, hogy az előző évek költségvetéséhez képest hogyan alakulnak a működési bevételek, és azt kell elmondani róla, szerepel a 2-es számú táblázatban, a előterjesztésben, illetve 1-es számú és 2-es számú mellékletében, hogy sajnos a működési bevételeink az összbevételnek mindössze 10,4%-át teszik ki, a támogatások, az állami támogatások a 85%, úgyhogy emiatt van nagyon-nagyon kicsi mozgástere az önkormányzatnak, és emiatt van az, hogy a kötelező feladatokon kívül semmiféle plusz feladatot nem tud vállalni, semmiféle felújítási, felhalmozási kiadást nem tud tervezni, sőt, mivel a kötelező feladatok finanszírozása is szűkösre sikerült, ezért kényszerül erre a pótlagos támogatás igényre. Ez az arány az előző években más volt, hiszen az előző években volt az SZIA-nak helyben maradó része, volt más egyéb támogatás is, ami az adóerőképesség kiegyenlítését szolgálta. Ezek a támogatási formák az idejében megszűntek, és tulajdonképpen az önként vállalt feladatokkal, illetve azokat a feladatokat, amik kötelező feladatok, de nem elegendő rájuk az állami finanszírozást, a saját működési bevételünkből ebből a 10,4%-ból kellene megoldani, ami per capita esetében
lehetetlen feladat. Ugye én említettem, hogy egész más helyzetben van a szomszédtelepülés, ahol a működési bevételeknek mintegy 60%-a helyi adókból származik. Ők nyilván nem küzdenek ilyen forráshiánnyal, mint mi. Még a 10,4%-on belül is el kell mondani, hogy ez is a 10,4% is úgy alakul ki, hogy ebből az étkezési díjaknak a befizetése teszi ki 4,4%-ot, tehát mindösszesen az adóbevétele az önkormányzatnak 6%. Ugye ezeket a kötelező feladatokat, amikből véleményem szerint kifelejtődött tulajdonképpen az iskolának a működtetési költségei, óvodának a működtetési költségei, ezek teszik ki ennek a hiánynak a legnagyobb részét, és egy picit szűkösre sikerültek a közművelődési feladatok, illetve a hatósági feladatoknak a finanszírozása. Tehát ez nagyjából úgy alakul ez a 4 terület, hogy a hatósági feladatokra, vagyis a polgármesteri hivatal finanszírozására körülbelül 5 millió forinttal kapunk kevesebbet, mint amennyi a nagyon minimálisra tervezett kiadási előirányzat. A közművelődési feladatoknál szinte nevetségesnek mondható az a 4,6 millió forintos összeg, amit normatívaként biztosít az állam, szemben egy 15 millió forintos kiadással, és a iskolaműködési kiadásokra 0 forintot kapunk, ami körülbelül egy 22 milliós tétel, illetve hát a óvoda, AMK kiadásainál egy 26 millió forintos hiány mutatkozik. Ezekre igényeljük ezt a pótlólagos működési támogatást. Megadnám azt a települési képviselők kérdéseinek, hozzászólásainak, észrevételeinek. Amennyiben nincs kérdés, akkor én javaslom a képviselőtestületnek a pénzügyi bizottság véleménye alapján hozott döntését elfogadni, illetve képviselőtestületi döntésként, határozatként is a rendeletalkotást megtenni. Tájékoztatom a képviselőtestület tagjait, hogy a rendeletalkotáshoz minősített többségű döntésre van szükség, tehát a megválasztott képviselő több mint felére, ami esetünkben perkeltán ez 4 képviselő egybehangzó szavazatára van szükség a rendelet megalkotásakor. Aki támogatja a Berkát Tanácsközség Önkormányzat a 2013. évi költségvetési rendeletének tervezet szerinti elfogadását kérem készfelemelésével jelezze. 6 igen szavazattal képviselőtestület támogatta. A következő napirendi pontunk, hogy a Berkát Tanácsközség Önkormányzata intézményi térítési díjakról szóló rendeletének módosítása. Az írásos anyag módosításra került, a szociális intézményben szereplő térítési díjak ebben nem szerepelnek, az oktatási intézményekben szerepelnek. Ez került most módosításra, tehát az a jó változat, amelyben a szociális intézmény ki van húzva. A térítési díjakkal kapcsolatos határozat, amely a készhozásból ez lesz az első, az pedig természetesen jónak számít, ez a tavalyi évben alkalmazott normáknak infláció követő emelését tartalmazza, ugye áprilisi, illetve szeptemberi hónapok kapcsán. Ugye nem csak határozatról, hanem rendeletmódosításról is szó van, ezért a pénzügyi bizottság tárgyalta a kérdést is. Megadnám a szót elnök úrnak. Igen, a pénzügyi bizottság tárgyalt ezt, és az inflációt követő 5%-os emelést mind a 2 tételnél javasol a testületnek elfogadásra. Köszönöm. Megadnám a szót a települési képviselőknek. Kérdéseket, észrevételeket, hozzászólásaikat tegyék meg. Amennyiben ilyen nincs, akkor javaslom a képviselők számára a döntéshozatal. Elsőként a határozatról szavazunk, amely nyersanyag normákat fogja tartalmazni. Ugye ez egyszerű többségű döntés szükséges, amely a mi esetünkben 6 vagyunk, az szintén egyet jelent. A térítési díjakról szóló rendelet módosítása pedig minősített többségű döntést jelent, ami az esetünkben ma 4 embert jelent. Tehát kérdezem elsőként, aki a képviselőtestületi határozatra
hátsó anyagról a kettő közül, aki elfogadásra javasolja, az kérem kézfelemelésével jelezze. A képviselőtestület 6 igen szavazattal elfogadta az élelmiszer nyersanyagnormák meghatározását. Az ez alapján készített térítési díjakról szóló rendelet módosítását, aki támogatja, az kérem kézfelemelésével jelezze. 6 igen szavazattal a képviselőtestület ezt a rendeletet is módosította. A következő nagyívű napirendi pont, amelyet a képviselőtestület már részben tárgyalt. Ugye 2 anyag került kiküldésre, de mi esetünkben a használati szerződés vonatkozik ránk. Ugye, ahogy látható az anyag, az a használati szerződés első oldalán, ugye a 3000 fő feletti lélekszámú település esetén ugye a köznevelési intézmény, mi esetünkben az iskolát, ugye az önkormányzat működteti. Az sajnos ne zavarja meg senkit, hogy az előbb elhangzott, hogy erre költségvetési forrásunk kevés, ugye jegyző által említett összegként ugye 22 millió forintos költsége van az önkormányzatnak úgy az iskola fenntartása, iskola épület fenntartásával kapcsolatban, ez ugye nagyrészt a rezsiköltséget, illetve a karbantartáshoz szükséges személyzetnek a finanszírozását biztosítja, ugye amelyet 3000 fő feletti településként a jogszabály ránk ró. De ezzel kapcsolatosan ugye a január 1-től a köznevelési intézményeket, alapfokú és középfokú intézményeknek a fenntartását a Klebersberg Kuno intézmény fenntartó központ látja el, ugye köznapi nevén KIK látja el, ugye esetükben a oktatásnak, a oktatási feladatnak a fenntartását, illetve a szükséges személyzetnek, ami esetükben a pedagógusok, illetve a hozzájuk kapcsolódó iskolatitkárnak az átvétele történt meg. Ezzel kapcsolatosan ugye a döntést már hozott a képviselőtestület ugye a december folyamán ugye az intézménynek az átalakításáról, ugye a Perkáta Nagykarácsonyi Aba általános iskolának a létrehozásáról, ugye az intézményvezetőnek, a maradék intézményvezetőnek a meghatározásáról a következő hónapokban várhatóan a képviselőtestületek elé, tehát a Perkáta Nagykarácsonyi és Aba képviselőtestülete elé kerül, de Perkáta Nagykarácsonyi Aba általános művelési központot, amelyben ugye 3 óvoda, egy perkátai intézményegységi óvoda, 2 tagintézményi óvoda, illetve egy Perkáta művelési ház és könyvtári intézményegység tartozik, ez továbbiakban, tehát 2013 közepén levő szünidei időszak, tehát szorgalmon kívül időszakban megvalósított változtatás után továbbra is fenn akarja tartani, tehát a társulást tovább akarja elvinni, vagy pedig más döntést szeretne hozni, tehát ez is elénk fog kerülni. A mai napon pedig ugye arról van szó, hogy az iskola épület kapcsán, mivel az önkormányzati tulajdonban és önkormányzati üzemeltetésben van, az ezzel kapcsolatos használati szerződést megkösse Perkáta Nagyközség önkormányzata és ugye a Klebersberg Kuno intézmény fenntartó központ, amelynek ugye a képviselőjeit kipontozottan látható, de a Dunaújvárosi Tankerületnek a vezetője Gulyás Erzsébet asszony, akivel már számos ügyben találkoztunk, akár az iskolai szinten, akár pedig önkormányzati szinten, ugye ő képviselte már a személyzet átadásánál, illetve a feladat átadásánál is a KIK-et, tankerületi igazgatóként, tehát vele történne meg a szerződés aláírása, ugye az nagyrészt ugye arra terjed ki, mi az iskolai épületet ingyenesen használhatjuk a KIK számára azért, hogy a perkátai általános iskolai tanulók számára az oktatási intézményként szolgáljon. Ez egy sematikus használati szerződés, ez a pénzügyi bizottságon is elhangzódott. Sok olyan témára nem ad választ, amely számunkra kézenfekvő, de a Klebersberg intézmény fenntartó központ létrehozása és első feladataiban ez nem annyira létfontosságú, mint ahogy mi ezt tekintjük. Itt szó esett arról például a tanidőn kívüli intézmény használtak a kérdéséről, például arra, hogyha néhány perkátai polgár vagy civil szervezet a tornatermet, iskolai tantermet szeretne használni térítési díj ellenében, ahogy erre is lehetőség is volt. Ugye felmerült az, hogy például 17-es pontban az intézményben levő tűzvédelmi, munkavédelmi és egészségügyi előírások szerint üzemeltetést az önkormányzat vállalja magára. Szerepel benne a biztosításnak a kérdése, amely nem csak az ingyenes átadott épületről van szó, hanem a leltár szerint ugye még december
hónap folyamán ezt a leltárt le kellett adnunk, hogy melyek azok az eszközök, amelyeket ingyenesen használatba adunk az intézmény fenntartónak. Nyilván számos olyan eredményre büszkékedünk az elmúlt években, ugye főleg taneszközöknek a beszerzése kapcsán, itt digitális táblák, iskolai laptop program, illetve egyéb programokban levő nagyértékű tárgyi eszközről is szó van, amelyet természetesen nem tartunk magunknál, mint önkormányzat, hanem a perkátai gyermekek a perkátai tulajdonú iskolai épületben perkátai iskolásként használnak, de ugye már ennek az intézménynek a fenntartója a Klebersbergi intézmény fenntartó központ, tehát ezeket is ingyenesen használatba adjuk. Itt felmerült az is, hogy esetleg milyen garanciák vannak arra, hogy ezeket az eszközöket nem viszik el innen, természetesen ezek leltárban az önkormányzat tulajdonában szerepelnek, tehát azok a hírek, félelmek, amelyek ugye szerepeltek a médiában, a tankerületek magukhoz eszközöket vonnak el, ugye az nagyrészt a tankerületi központok, tehát a Dunajvárosban nem tudom hányan dolgoznak, de amikor mi elkezdtük a munkát velük, ugye a személyzet átadásánál december 20-án, 21-én volt annak azon megadása, vagy egy héttel előtte, 15 körül, akkor még 3-an dolgoztak, január 1-én már 8-an. Most tehát már egy 8-as intézményegységnek a létrehozásához kapcsoltak azok a hírek, ugye, hogy a legújabb laptopot vitték el a tankerületbe, vagy nem. Tehát nem az iskolások által használt eszközöket, hogy még a perkátai iskolában eddig használt laptopok máshol kerülnek, nem erről volt szó, hanem csak a tankerületi igazgató, illetve a személyzet által használt eszközökről volt szó, hogy a legújabb, vagy a legrosszabb gépeket vitték el. Ahogy a tankerületek kialakításakor is nyilván azokat fel kell szerelni, ami esetünkben a tankerületek nem kértek be az önkormányzatoktól, illetve az oktatási intézményektől képeket, sem eszközöket. A járásnál ugye volt ezzel kapcsolatosan döntéshozatal is, ugye az önkormányzat részéről, hogy milyen eszközöket kell átadnunk azzal hogy két státuszt ugye átvett a perkátai polgármesteri hivatalból a járási hivatal, tehát meghatározott eszközlista alapján kellett elszámolni, tehát gépet, szekrényt, asztalt, széket, nem tudom még mit kellett átadni a járási hivatalnak. A tankerületek kapcsán nálunk a Dunavárosi tankerületben ilyen kérés nem történt felénk. De azért mondom, számos olyan kérdés van, amelyet mi felvetettünk. A Perkáta Nagykarácsony Aba általános iskola vezetősége is, Szirasi László igazgató is felvetett, amelyekre esetleg még a válaszok most vannak folyamatban. Az országos elnökségnek, a Klebersberg országos elnökségének a válaszával, és ebben a szerződésben ilyen finomítások azért még nem szerepelnek. Ez egy sematikus használati szerződés, viszont amit kötelesek vagyunk ugye az intézmény működése miatt megkötni, akik, illetve akik is kénytelen velünk ezt a szerződést megkötni, mint az épület tulajdonosa és üzemeltetőjével. A pénzügyi bizottság ezt a kérdést is tárgyalta. Igen, ezt is tárgyaltuk. Tehát a pénzügyi bizottság javasolja ennek, mint alapszerződésnek a megkötését, amit ahogy polgármester is mondta, valószínű, hogy többször fogunk módosítani. Ilyeneket például jelzem, hogy munkavédelmi szempontból aggályosnak tartjuk azt, az önkormányzat felelőssége az, hogyha nem a mi dolgozó, mi általunk fenntartott intézményben dolgozó pedagógus például munkai balesetet szenved, akkor úgy érezzük, hogy ez nem a mi felelősség, nem nekünk kell ebben a kérdésben eljárnunk. Tehát számos olyan kérdést tettünk fel, amire reméljük hamarosan válasz is érkezik. Van esetleg más kérdés, észrevétel, hozzászólás? Nem tudom, hogy én mondtam el rosszul, hogy a polgármester hallotta rosszul az iskola működtetésének, aki 27. Elnézést akkor rosszul. 27 körül van a jegyzőkönyv számára. 26, tehát az AMK 26-jában benne van a 10. Az óvoda is benne van. Az AMK-ban óvoda és a művelődés úgy 26. Így. És akkor 5 millió, meg 5 millió ilyen egyéb. Elég képlékenynek tűnik még ez a szerződés, hogy bőséges módosítások fognak itt. Ezért mondom, sok olyan probléma van, ami számunkra ismert probléma, ami nekünk, úgy gondolom, mivel mi jobban ismerjük ezt az intézményt, számunkra előtérben van, akiknek meg az a problémája, hogy éppen hogyan szerezze be a bélyeket a perkátai iskolába, hogyan valósítja meg a pénzkezelési szabályzatát. Tehát még egészen más
problémákkal, feladatokkal küzdenek, de természetesen ezzel is foglalkoznak, tehát ezzel is próbálják felgyorsítani, de nekünk ez a dolgunk, hogy ezeket a problémákat, amik a szerződésben is szerepelnek, ezeket jelezzük, hogy hogyan kellene ezt gyakorlatban megvalósítani. Finomítsák, tegyék rugalmassá mind a szerződéseket, mind pedig a gyakorlatnak a rugalmasabb tétele lenne talán a legfontosabb. Azt ugye hallhatják, láthatják, hogy mondjuk milyen problémák vannak, tehát lehet a PKT önkormányzatot szidni azért, hogy az iskola épület üzemeltetője mi maradtunk. Természetesen annak fényében, hogy a minisztérium ugye a költségvetési rendelet kapcsán milyen döntést fog hozni, tehát azt az információt, ugye az nálunk az a közel 63 millió forintos hiányból származó iskolaépületek kapcsolatos 27 millió forintos hiányt hogyan akceptálja. Elképzelhető, hogy a PKT képviselőség azt fogja mondani, amennyiben ilyen támogatást nem kap, hogy ezt a feladatfinanszírozás keretében nem tudja fenntartani, ezért kezdeményezi azt, hogy az iskola üzemeltetéséről leszeretne mondani, és vegye át ezt is hasonlóan más településekhez, akár 3000 fő feletti településekhez hasonlóan is a Klebersberg intézményfenntartó központ, ami esetünkben az Újvárosi tankerület. De az is látható, hogy ezeket a híreket is hallják, hogy amely feladatok eddig jól mentek az iskolákban, karbantartás, takarítás, eszközök beszerzése, de napi problémá, nem tűnik problémának az eddig működésünk során, de mondjuk egy papírbeszerzés, borítékbeszerzés, bélyegvásárlás, amit nyilván itt nálunk ugye önálló gazdálkodási intézményként az AMK meg tudott oldani. Arra most a megyei KIK ad forrásokat a Dunajvárosi tankerületi KIK-nek, az pedig leosztja ezeket a települések számára, és ugye nevetségesnek tűnik, hogy 20 000-es értékhatárt határoz meg, és nyilván azért számos olyan feladata van az intézménynek, egy 330 főt és 30 alkalmazott, 330 főnyi diákságot és 30 főnyi személyzetet foglalkozó intézményen egy 20 000 forintos tétel bármikor felmerülhet, tehát látszólag ez számunkra kicsi ügynek tűnik, de nyilván az intézményt, a Klebersberg intézményfenntartó központ intézményi rendszerét is ki kell alakítani azért, hogy ez működőképes. Tehát ezért mondom, amíg a 20 000 forintos bélyegkérdés nekik gond, addig nyilván nehezebben foglalkoznak azzal, hogy most mi a biztosítással, mit akarunk nekik. Aztán lehet, hogy nekik ez kavarásnak tűnik, de számunkra ez fontos kérdés. Január 1 óta ők az intézmény használói, tehát mi meg ezt a feladatokat szeretnénk átadni, vagy legalábbis együttműködéssel együtt jogszerűvé tenni. És idáig milyen az együttműködés ebben a Tehát azért mondom, tehát abszolút rugalmasak, együttműködőek, csak nyilván nekik is a saját országos elnökségük által meghatározott feladatok szerint kell végig haladni, ezért mondom, lehet, hogy milyen lépésben ők még nem járnak ott, ahol mi. Ezeket folyamatosan jelzi ugye igazgató úr, mint székhely, mint a 3 település székhely igazgatója, ezeket is jelzik, nyilván önkormányzat is kapcsolatban vagyunk, akikkel a mi általunk fenntartott PKT Nagykarácsony Aba, AMK gazdaságosai sok esetben segítenek azért, mert jelenleg az egyfő biztosított iskolatitkár, az például a gazdasági feladatokat nagyon nehezen tud ellátni, hiszen eddig neki adminisztratív feladatokat kellett végeznie, és most sok esetben a mi általunk finanszírozott gazdaságisok, ugye az AMK gazdaságisai, akik eddig az iskolát is ellátták, azok segítenek be ebbe a feladatot, túlóra elszámolás, úti költség megtérítések, hiszen ezek abszolút gazdasági feladatok voltak. És a 8 fős Klebersberg intézményfenntartói központi Dunajvárosi tankerületi munkaszervezet is nehezen tudja ezt a feladatot ellátni. Eddig minden iskolában legalább egy gazdasági is volt per capita, de 2 volt az iskolában. Azt jelenti, hogy neki van most 25 iskolájuk a tankerületben körülbelül, az azt jelenti, legalább eddig volt mondjuk 30 gazdaság is. Most meg neki van egy 8 fős intézménye. Hát persze, hogy az iskolatitkár nem tudja ezeket a feladatokat ellátni, amit eddig rajta kívül még 2 ember ellátott PKT-nál. Na tud, együttműködőek, segítőkészek, de nyilván az átálláshoz azért természetesen idő kell. De ezeket a problémákat jelezzük neki, tehát mindenképpen szükséges az ő munkájukat is segíteni azzal, hogy ezeket elmondjuk és ezeket jelezzük számukra. Szóval annyira fontos, mint bármi. Persze. Köszönöm. Köszönöm szépen. A használati szerződéssel kapcsolatos kérdések, észrevételek és hozzászólások megtételére kérem a képviselő urakat. Amennyiben nincs kérdés, én javaslom a használati szerződés elfogadását, nyilván a PKT-ra vonatkozó adatoknak a kitöltésével, illetve van azért a tankerületi igazgató kitöltésére is,
anyagunk. Egy munkaközi változatot jelzőt már elkészített, amit a véleményezésre visszaküldtünk a tankerület számára. Lényegi változtatások természetesen nem szerepeltek benne, tehát a séma szervezésnek az általunk szükséges pontjaival kiegészített példányával már rendelkezik a KIK, és a mai napon is kerestek ezzel kapcsolatban, hogy mikor történik a döntéshozatal. Jeleztem, hogy vélhetően a mai napon a képviselőtestület a használati szerződést el fogja fogadni. Amennyiben nincs hozzászólás, én javaslom a képviselőtestület számára, hogy a használati szerződés kiegészített tervezett példányát fogadja el a képviselőtestület. Aki ezzel egyetért, kérem készszerelésével jelezze. 6 igen szavazattal a képviselőtestület elfogadta. A következő napirendi pontunk ugye bankszámla nyitással kapcsolatos döntéshozatal, sőt, ugye ezt kiegészíthetjük azzal is, hogy akár számlavezető váltásra is tud a képviselőtestület dönteni. Ez pedig ugye azzal kapcsolatos, hogy 2008. decemberétől talán 2008. decemberben mindenképpen megtörtént ugye a számlavezető váltás, ugye addig az OTP bank volt per 75-ös önkormányzatának számlavezető bankja, azóta ugye a kötvénykibocsátás miatt, amelyben kedvező feltételeket tudtunk akkor kapni, ugye a Raiffeisen Bank volt a számlavezető az önkormányzatoknak és a hozzánk tartozó intézményeknek, és ugye az elmúlt év végén, amikor ugye számos problémát megismert azért mind a képviselőtestület, mind a lakosság, hogy milyen problémáink voltak itt azért a kötvény kezelésével kapcsolatosan számos kérdésben nem érzett az álláspontunk a Raiffeisen, tehát a devizanemben való tartás, a különböző kamatfizetési összegek, ígéret volt arra, hogy pályázati önrészekre kiengednek nekünk forrásokat, 2011 végén ezt sem 2010 végén ezt sem tették meg. Számosan hitelkonstrukcióban nem járultak hozzá a hitelfelvételünkhez, még támogatás megelőlegező hitelként is, amelyben pedig ők ajánlották magukat más banktól felvett támogatás megelőlegező hitelnek a biztosítás esetén szigorú feltételeket akartak kilátásba helyezni. Tehát, hogy kb. 2011 elejétől, a különadó vezetésétől egészen 2012 elejéig eléggé rossz volt a viszony, de azóta is ugye az állami adósság kiváltásig, tehát 2012. december 28-áig hivatalosan mi nem a amúgy alkalmazott Raiffeisen banki székesfehérvári fiókhoz tartoztunk önkormányzati szinten, hanem a Raiffeisen bank követeléskezelő osztálya kezelt minket. Olyan emberek, akik amúgy az önkormányzatokkal nem szoktak foglalkozni, és számos konfliktusunk volt, még annak ellenére is, hogy volt azért természetesen olyan Raiffeisen-es kollega, aki az önkormányzat felé azért nyitottságot mutatott, de látható volt, hogy eléggé masszív rendszerrel kellett az elmúlt időszakban megbirkóznunk. Ezért az önkormányzat nevében ajánlatot kértünk más banktól, ugye a mi esetünkben a legkönnyebben, illetve a legtöbb önkormányzati ügyféle rendelkező OTP banktól, akivel azért amúgy is tapasztalatunk volt. Ugye az OTP bankos ajánlat került a képviselők elé, a mai napon pedig ugye ezzel összehasonlítva a jelenleg érvényes díjtáblázata a Raiffeisen bankkal, hogy összehasonlíthatóvá lehessen tenni a két bank ajánlatát. Én azt javaslom a képviselőtestület számára, hogy az OTP bankkal kapcsolatosan hozzon döntést, tehát válassza ki nem csak bankszámlanyítással kapcsolatos döntéshozatalként, hanem számlavezetőként az OTP bank ajánlatát, illetve egyben, hogy a következő képviselőtestületi döntést is meg tudjuk előlegezni. Ugye egy elvi döntést tudunk azzal kapcsolatosan hozni, hogy kérjük egy árajánlatot az OTP banktól, ha a számlavezetővé választjuk, hogy az eddigiekben alkalmazott folyószámla hitellel kapcsolatos ajánlatot is tegyen meg számunkra. Tehát azok kapcsolatos döntést még nem tudunk hozni, az ajánlata még nincs itt, de tudunk elvi döntést hozni, hogy elvi ajánlatot szeretnék kérni. Kérem a képviselő kérdését, hozzászólását, észrevételt. 4-5 adat szerepel főként az OTP bankok az ajánlatában kiemelve, természetesen egy kondíciós lista szerepel mögötte, még a Raiffeisen banknak is az aktualizált ajánlata szerepel. A Raiffeisen nem változott el attól, hogy továbbra is számlavezetőnk legyen.
Úgy mondom, a mostani ajánlat az OTP esetében jobb, illetve az elmúlt évek terhet viszonyát tekintve is javaslom a számlavezetőváltást. Jegyző úr? Csak a tájékoztatásról szeretném mondani, hogy egy kicsit nehezen követhető, ez ugye egyik ezelékben van, a másik százalékban van kifejezve, ez egyik ajánlatom. Tehát összehasonlításképpen azt lehet látni, hogy mondjuk a bankon belüli belföldi forint átutalást, hogyha vizsgáljuk, hogy az OTP ajánlatában 300% szerepel, míg a Raiffeisen Bank ajánlatában 2%. Ez a 2%, ez a 0,3%, tehát majdnem 10-szeres, tehát több mint 6-szorosa. Azért majdnem egy nagyságrendel drágábbak a Raiffeisen ajánlatai, mint ennél a tételnél. A bankon kívüli átutalásnál 0,8% van, míg a Raiffeisen ajánlatában szintén 2%. Itt is több mint duplája, tehát lényegesen kedvezőbb az OTP-nek az ajánlata. A maximális tételek pedig ugyanazok. A maximális tétel itt is 6000 forint, ott is 6000 forint általában, nagy általánosságban. Legtöbb helyen 6000 forint, mind a Raiffeisen Banknál, mind az OTP-nél. Egyrészt ez is indokolja, tehát lényegesen kedvezőbb a kondíciós lista, másrészt az is kedvezőbb, hogy egy közelebb van, Dunaújvárosban van, illetőleg az is, hogy a kapcsolattartás is nyilván könnyebb az OTP-vel, mint a Raiffeisen Bank arra, hogy ígéretük szerint ugyan visszakerülnénk az idei évben a fehérvári fiókhoz, de egyelőre még a központi. Szerintem, ha visszakerültünk, csak nem volt ügyünk az elmúlt másik hónapban olyan, ami ezt fordulni kellett volna. Hát nem tudom, de tehát a napokban is volt olyan, hogy a székesfehérvári ügyintézőnk keresett bennünket valami miatt, amit mi nem tudtunk neki teljesíteni, a idei költségvetéssel kapcsolatos számokat kérte tőlünk, és hogy nincsenek meg, és csak a központra hivatkozott, hogy neki leszedél a központ a fejét, mert a központ így, a központ úgy, tehát ők annyira kézi vezéreltek a központról, hogy gyakorlatilag önálló döntési jogkörük nincs, nem tudok velük tárgyalni. Csak a központra tudunk tárgyalni. Ami lényegesen megnehezíti a munkánkat. Szeretném kérni a képviselők véleményét, hozzászólását, észrevételét. Amennyiben nincs hozzászólás, én javaslom a képviselőtestület számára az OTP Bank. Én most kicsit laikus legyek a dologba. Ez a 2000%, amit most ilyen meg lett szavazva, ez benne van ezekben a dolgokban? Amikor a kormány szavazott ezeket a pénzutalásoknál, ezt az emelést, ami terheli, hogy ez nem vonatkozik ránk? Nem tartozik ránk, ez nincs is kibontva itt a kondíciós listában, hogy ők mi alapján képezték ugye ezeket a díjtételeket, ezt ők nem vezetik le, de az látszik a Raiffeisen Banknak az idei kondíciós listában lényegesen megemelte a tavalyhoz képest, tehát valamit próbálnak nyilván érvényesíteni benne, ez érezhető, igen. Köszönöm. A döntés ugye úgy szólna, hogy a képviselőtestületnek javaslom azt, hogy az OTP Bank ajánlatot az írásos formában fogadja el, és egyben váltson számlavezetőt is az önkormányzatunk, majd pedig ezt tovább állítjuk ugye az intézményekre is, amelyikben ezt szeretnénk megvalósítani, ha ez megtörténik, illetve az önkormányzati határozat szóljon arról, hogy az önkormányzat az előző évekhez hasonlóan egy 20 millió forintos fölszámoló hitelkerettel kapcsolatos ajánlatra kéri fel az OTP Bankot. Tehát ezzel együtt szeretném kiegészíteni az ajánlat elfogadás mellett. A második pont ugye pedig egy következő lépésnek az előkészítése is. Eli az éven belül lejárató lenne, tehát ugye a kormányzati döntést ez nem kell igényelni. Egy fölszámoló hitelkeret biztosítását az OTP Bank az ajánlat megtételekor azt mondta, hogy ezt a mi költségvetési adataink alapján azt valószínűsítik, hogy a
az ő hitelminősítőjük az is itt volt, az a környékbeli települések, OTP-s településeknek a költségvetési számát is ismerve, hozzávetőlegesen egy 20-30 millió forintos hitelkeretet tudnak majd ajánlani, tehát várhatóan ez a kérés meg tud valósulni, de konkrét ajánlatot is kérünk erre. Ezt kérem határozatba foglalni, aki a OTP ajánlatát, írási ajánlatot elfogadva a számlavezetés mellett dönt, illetve az előbb említett hitelkeretnek a biztosítására is a pontot elfogadja, kérem készenállésével jelezze. 5 igen, aki ellene van, és ki tartózkodik, 5 igen és 1 tartózkodással a képviselőtestület támogatta az OTP ajánlatát. Ugye a legfontosabb feladat ezzel kapcsolatosan ugye az önkormányzati adókhoz ugye gépjárműadó, iparűzési adó, magánszemélyek, illetve vállalkozások kommunális adó, ami talán a legismertebb, vagy a legtöbbet érint az önkormányzati illetékességi területén levő lakosok közül. Az önkormányzatot a PKT lakosok alkotják, tehát azokkal kapcsolatos előkészítő munka kapcsán már az OTP banktól fogunk kérni csekkeket, tehát azok az anyagok, azok a csekkek, azok a számok, amiket az adó ugye március 15-ig a lakosoknak teljesíteniük kell, azok már az OTP számával kapcsolatosan lesznek majd meghatározva. A csekkek is erre lesznek majd átkötve, tehát kérek mindenkit, hogy figyeljen majd arra, hogy ne a régi csekkét használja fel, hanem most a következő hetekben kiküldött csekken már az új számokat használja. Természetesen egy ideig a két számla egyszerre is fog élni, hogy a különböző pénzforgalom tudjon működni. Ez ugyanígy volt a 2008-as váltásnál, és hát körülbelül után 4-5-6 hónapig is együtt működött a két számla, hogyha arra érkezett valami utalás, akkor azt teljesítette, hogy akkor az OTP bank a Raiffeisen bank felé, ez most fordítva is meg fog történni. 7. napirendi pont. Tájékoztatás a Dunai városi rendőrkapitányság vezetője személyében történt változásról. Ugye ebben egy olyan kérés volt december 6-ai levélben, hogy Nagy Zoltán rendőr ezredes urat bízza meg dr. Varga Péter rendőr ezredes megyei rendőrfőkapitány, Dunai városi rendőrfőkapitányi tisztségnek az ellátásával. Ezzel kapcsolatosan még olyan kérés nem érkezett hozzánk, amelyben eddig rendőrkapitányt kellett volna nekünk véleményeznünk, de most pedig érkezett. Annyi kicsit ugye már a mi helyzetünket könnyíti, hogy február 16-ai hatállyal megyei főkapitány úr ki is nevezte Nagy Zoltán ezredes urat a Dunai városi kapitánja, ugye eddig megbízott kapitány volt, most pedig kinevezett kapitány lett, mégpedig abból az alkalomból is, hogy a székhely szerint a település, a Dunai város közgyűlése is megszavazta a kapitány urat arra a feladatra, amit végül meg is kapott. A környékbeli településeket is megkeresték, na ez az új, eddig még egy rendőrkapitánynál sem volt ez felénk kérés. Nagy Zoltán rendőrezredes úrnak is jeleztem, hogy a mai napon, tehát már gratuláltam a kinevezését, de hogy a PKT képviselőtestület is akár segítheti az ő kinevezését azzal, ami már meg is történt. Tehát akár mi is tehetjük ezt, jelezte azt, hogy a mai napon nem tud részt venni az ülésen. Én mondtam neki, hogy hát nyilván ez egy olyan formaság, ami már a kinevezését igazán nem érinti, természetesen szeretettel látjuk azon napirendi pont kapcsán, ami majd általában az április ülésen szokott lenni, és a rendőrségi beszámolóként szeretnék őt meghívni, természetesen a Adonyi ősparancsnokkal, illetve a helyben szolgáló rendőrökkel együtt, tehát úgy gondolom, hogy az egy számára és számunkra is fontosabb napi rend, mint a mostani már kinevezése utáni PKT képviselőtestületi döntéshozatal. Én azt javaslom a képviselőtestület számára, hogy Nagy Zoltán rendőrezredes Dunai városi kapitánnyal történő kinevezését a PKT képviselőtestület is erősítse meg, járuljon hozzá. Ezzel kapcsolatos véleményeket, hozzászólásokat kérem a képviselőtestület tagjainak részéről. Amennyiben nincs ilyen, én javaslom Nagy Zoltán Dunai városi kapitányi kinevezéséhez való hozzájárulást a PKT képviselőtestületnek. Aki ezzel egyetért, kérem készfelemelésével jelezze. 6 igen szavazattal ez megtörténik, ezzel kapcsolatos véleményünket, határozatot nem Nagy Zoltán ezredes úrnak továbbítom, hanem megyei
főkapitány úrnak, aki ezzel kapcsolatosan megkeresett minket, de természetesen jeleztem már a rendőrkapitány úrnak és ezután rendőrkapitány úrnak is, hogy várhatóan ez lesz a döntésünk, de őt is tudjuk majd erről tájékoztatni. 8. napirendi pontunk kistérségi feladatokkal kapcsolatos döntéshozatal. A kistérségi elnök írt egy levelet a Perkátai képviselőtestületnek azzal kapcsolatosan, hogy mit is szeretne a következő időszakban a kistérségi társulás. Ugye 2013. június 30-ával ez az alakulat, mint Adonyi Többszörű Kistérségi Társulás már nem tud tovább működni. Jelenleg már 2013. január 1-től sem kap olyan forrásokat, amik ezeket a feladatokat biztosítják. Több olyan normatíva, amely a kistérségen keresztül érkezett, így számos olyan volt, ami oktatási társulásunk miatt, illetve más feladatok miatt is, a kiegészítő normatíva, gyógytestnevelés, logopédia, nevelési tanácsadás, ami most már a Klebersberg Intézményfenntartó Központ keretében működik, a normatívát nem is mi kapjuk, nem is a társulás. A szociális feladatokat fenntartja ugye a társulás, és nekem az a javaslatom a képviselőtestület felé, hogy a kistérségi elnök megkeresése után 3 határozati javaslat van. Egyrészt azzal kapcsolatos, hogy javaslom a PKT képviselőtestület számára arról hozzon egy döntést, hogy 2013. június 30-a után is szeretne részt venni Perkáta egy alapvetően szociális feladatokat ellátó társulásban, hogy ebben a mostani 8 kistérségi település közül 7 közösen működtetett Adonyi Kistérségi Szociális Központ intézmény fenntartói közül hányan gondolkodnak így, azt most még nem tudjuk megmondani, talán mi leszünk az első település, aki ebben döntést hoz, viszont már egyeztetések folynak abban, hogy ne csak a mi kistérségünk, hanem a jelenlegi Dunajvárosi kistérség, vidéki, sőt székhely települése és akár egy közös intézményt vagy társulást tud létrehozni ennek a feladatnak az ellátására. Az előzetes egyeztetések szerint talán Szabadegyházon meg, mivel más járásba kerül, mint mi, ugye a Ádonyi járásba jelezte, hogy ők ebben a feladatban nem szeretnek tovább együttműködni. A másik, a 7 település körül Belejönész nem is volt benne ebben a társulásban, tehát maximálisan 6, de lehet, hogy a jelenlegi Dunajvárosi kistérségi településekkel együtt akár 10-12 település is részt tud venni egy közös intézményben. A 2013. évben ezzel kapcsolatosan hozzávetőlegesen 4,5 millió forintos összeg az, amely plusz normatíva ahhoz képest, mint hogy önállóan látnánk el. Hogy 2014-ben ezzel kapcsolatosan milyen plusz források lesznek, arra természetesen most még nem tudunk választ adni. Ami viszont mindenképpen előny, hogy itt van a szociális intézmény 2 perkátai telephelyének dolgozója, a gyermekjóléti szolgálatot ellátó, illetve a családsegítő szolgálatot vezető 2 munkatárs, akik nyilván emiatt a napirendi pont miatt látogattak el hozzánk. Milyen az ő munkaik amúgy sem lenne veszélyben, hiszen ha önállóan látnak el, akkor sem egy kötelező feladat. És mindenképpen egy több település által fenntartott intézmény még akkor is, hogyha plusz források nem járulnak hozzá, a szempontból azért sok olyan dolgot tud megvalósítani, amit önállóan nehezebben tudnánk ellátni. Itt például ugye alapvető problémánk van azzal, hasonló feladat, hogy önállóan látjuk a védőnői szolgálatot, az egyik védőnő nyugdíjba menetele után. Más település védőnőjét kellett felkérni a belgátai védőnő helyettesének, mivel közösen nem tudjuk ellátni. Ha egy most több település által ellátott szociális intézményben akár a helyettesítések is sokkal könnyebben meg tudnak történni, más településen levő szakfeladatot ellátó személy ezt meg tudja tenni. De számos olyan együttműködési lehetőség a települések között egy közös intézményben, ami önállóan sokkal nehezebbé tudná tenni a munkát. A második határozati javaslat ugye arról szól, hogy mely olyan feladatokban látja még a lehetőséget a PKT képviselőtestület, amely az eddig Adonyi Többszörű Kistérségi Társulás által ellátott feladat volt, például a belső ellenőri feladatok, amelyek kötelező feladat, ezt nekünk teljesítenünk kell. A belső ellenőri feladatokra eddig az Adonyi Többszörű Kistérségi Társulás keretében egy belső ellenőr főállású munkatársként vagy vállalkozó megbízásával láttuk el ezt a feladatot. Most jelenleg erre már nem kapunk sem a társulás normatívát, de a feladatot attól még el kell látnunk. Abban az esetben, ha közösen szeretnénk ezt a feladatot ellátni, elképzelhető, hogy kedvező ajánlatot tudunk kapni, mint hogyha önállóan látnánk el. Ugye a belső ellenőrrel kapcsolatosan azt láthattuk, hogy ténylegesen itt ellenőrzést általában évente két intézménynek vagy feladatnak az ellenőrzések
kapcsolatban tudott ellátni. A helyszíni ellenőrzés időhossza az körülbelül 1 hónap volt, nyilván mi nagyobb településnek számítottunk, és az 1 hónapon túl természetesen ezt az ellenőrzést még a székhely településen is folytatta nyilván a dokumentumokból való betekintéssel. Én ezt a belső ellenőri feladatnak az megjelölését mindenképpen jelezném a kistérségi társulás számára, de elképzelhető az, hogyha tényleg ez a szociális intézményi társulás akár járási szinten, nővárosi járási szinten tudna megvalósulni, akkor még más feladatot is be tudnánk tenni. Ugye itt a településfejlesztés feladatok voltak, illetve az előbb felsorolt elsősorban oktatással kapcsolatos feladatok szerepeltek még plusz feladatként a társulási megállapodásunkban. A harmadik döntéshozatal pedig ugye arról szól, hogy 2012. december 28-án, ahogy az önkormányzatok adósság kiváltása is megtörtént, úgy pedig az Iváncsai Tanoszodának az állami kiváltása is megtörtént. Ezáltal az Iváncsai Tanoszodai épület az állami tulajdonban került a nemzeti vagyonkezelő kezelésébe, és ingyenesen használatba adta január 2-án ezt Iváncsa község önkormányzatának, azzal a döntéssel, hogy a kistérség települései finanszírozzák ezt a tanoszodát. De ezzel kapcsolatosan megkerestem már a Kistérségi Társulási Tanács a Klébecbeli Intézmény Fenntartó Központot, hogy uszodabérlet formájában finanszírozza az iskolai tantervekben szereplő tanoszodai oktatás keretén belül az Iváncsai Tanoszodai Szolgáltatást a Klébecbeli Intézmény Fenntartó Központ. Például ez is egy olyan tétel, aminek a megvalósulása vagy nem megvalósulása a mi költségvetési főszámainkat is tudja módosítani. Viszont a magyar állam azzal kereste meg a településeket, a Kistérségi Társulási Tanácsot, hogy szeretné közös tulajdonba adni az Iváncsai Tanoszoda épületét. Várhatóan ebben az első fél évben kerülhet erre sor, a magyar kormány dönt, mint minden esetben ingatlan tulajdon átadásáról, és ingyenes tulajdonba adással kívánja átadni az uszoda épületét a települések számára. Ehhez az szükséges, hogy minden település kifejtse azt a szándékát, hogy ezt meg szeretné valósítani, és pontosan megmondja, hogy milyen százalékban. Azt a javaslatot terjesztettük a társulási tanácson a települések elé, de az eddig viselt költségvetési arányok szerint szerezenek tulajdont a tanoszoda épületében, az azt jelenti, hogy per capita 16%, Pusztaszabolcs 26%, Adony 14%, Berőjönisz 4%, Besnyő 7%, Iváncsa 14%, Kulcs 9% és Szabad Egyházak 10%-ban szerezne ingyenes tulajdonadással az Iváncsai Tanoszoda épületben. Ebben minden településnek meg kell hozni a döntését, amennyiben nem ezt a változatot fogadja el valamelyik település, az mind a másik 7 település döntését is érinti, de első körben ez az alapkoncepció, hogy ebben így szerezzenek tulajdont az Iváncsai Tanoszoda épületben a jelenleg is költségviselő, illetve az elmúlt években költségviselő települések. Tehát ez a 3 javaslat kerülne a képviselőtestület elé, illetve a kisebbségi elnök levelében még azt szerepelt, hogy 2012. december 31-ével a jelzőrendszeres házi segítségnyújtási szolgáltatás megszüntetéséről döntött a társulási tanács, amelynek keretében 9 perkátai készülék volt még kint a lakosságnál, ez körülbelül 2 héttel ezelőtt került leszerelésre, mégpedig azért, mert 2011-től már nem volt engedélyünk a jelzőrendszeres házi segítségnyújtási szolgáltatásnak az üzemeltetésére. Ez az Iváncsai idős otthonban volt ennek a központja, és a szociális intézménynek a munkatársai is dolgoztak ennek keretében, ennek a jelzőrendszeres házi segítségnyújtásnak a keretében. Viszont időleges engedély hosszabbítást kaptunk, és arról volt tájékoztatás, hogy mivel nem tudjuk a technikai feltételeket biztosítani, ugye ez eddig arról szólt, hogy még ugye konkrétan 9 perkátai ellátás esetében egy gombot megnyomtak, és ebben az intézményben jelzett ez egy telefonvonalon keresztül, hogy valami gond van valamelyik idős embernél, viszont a normatíva lehívásnak a feltétele csak úgy lehetett volna megtenni, hogy ha 2 oldalú kommunikációra alkalmasra tudjuk tenni a készülékeket. Tehát azt jelenti, hogy beszélni is tudjanak egymással a központban levő kisegítő személyzet, illetve az idős ember.
A jelenlegi technikai felszereltség erre nem volt alkalmas, csak nagy arányú ráfordításra lehetett volna ezt megvalósítani, és ezt nem tudták vállalni a kistérségi települések. Jelenleg 100 készülék van a kistérségi társulás tulajdonában, amelynek könyv szerinti értéke hozzávetőlegesen 500 000 forint. Amennyiben településeket érinti, vagy érdekli az, hogy szeretnék ezt nem normatív formában, nem kötelező feladatként, hanem önként vállalt feladatként valamilyen feladatban hasznosítani, akkor nyilván a bruttó ár 5000 forintért tudnak a kistérségi társulási tanácstól készüléket vásárolni, mert arra alkalmas, hogy egy központban valahol jelez bizonyos idős emberek gombnyomási jelzésére, de ezt nyilván vagy az önkormányzat saját hatáskörében, ugye a szociális intézménye ugye látta eddig, tehát ebben nem tud tovább működni, de akár karitatív szervezet, polgárőrség, máshol tudja valaki üzemeltetni, akkor erre lehetőség van, és akár az eszközöknek a csekély ellenében történő átadása is megtörténhet, tehát ebben való gondolkodás egyébként a kistérségi társulás keretén belül is, de most a 3 határozati javaslattal kapcsolatosan kérem majd a képviselőtestületet, hogy döntést hozni, tehát a szociális társulásban való részvétel a június 30-a után, a belső emlékadatokban való részvétel június 30-a után, és a Iváncsai úszodában való ingyenes tulajdonszerzési eljárással szerezhető 16%-os tulajdonrész megszerzésére vonatkozó döntéshozatal. Laki Ferenc képviselő úr. Lehet, hogy tévedek, de itt nekem 101% jött ki. Így van. Ez a különböző kerekítésekkel jött ki. Bocsánat. Így van a 101%, tehát ezeket nyilván pontosítani. Jó. Folyjuk majd. Tehát a költségviselés miatt jött. Na nem, mit tudjuk vegyék ez 1%-ot, de mit ez úgy is kijöhetett, természetesen mindenki vagyunk. Csak egész 1000-re jött ki, és már azzal is, hogy akár 8000-re jöhetett ki, és már így is összejött ki 1%. Ez 101% pontosan. Nem mit tőlünk vegyék el az egyet. Tessék? Nem mit tőlünk vegyék le az egyet. Szerintem inkább mint tőlünk vegyék az egyet. Tehát mindenki úgy gondolkodik, hogy ha a 100% kell, akkor inkább neki legyen csak 15%-os tulajdonrésze, vagy másoktól. Tehát mindenki ugye attól fél, hogy a költségviselésben is ez az arány fog majd számítani. De egyszer csak a település boldogát a mai képviselőtestületi ülésen a képviselőtestület úgy döntött, hogy 16%-os tulajdonrészt szeretne szerezni, akkor ugye meg kell várnunk a másik 7 település döntését, ha a másik 7 település is ezen papír alapján határozza meg ugye a 101% tulajdonrésznek a felosztását, akkor tudunk a magyar állam elé menni. Amennyiben akár egy döntés is ugye nem e szerint történik meg, akkor egy újabb forduló történik, és akkor nyilván a magyar kormány elé való beadványunk határideje is csúszik, tehát akkor nyilván sokkal bonyolultabb eljárás elé tudunk nézni, illetve ugye annak a végkimenetét is nehéz lenne majd megjósolni. Tehát ez egy idealizált változat, amit látható a képviselőtestület előtt, és ebben a mai ülésen még senki nem mondta azt, hogy ebben már döntés hozott, tehát várhatóan a felkártyai lesz az első képviselőtestületi döntés a ingyenes tulajdonvadási, résztulajdonszerzési lehetőség kapcsán. Megadom a szót a települési képviselőknek. Kérdésre, hozzászólásra, észrevételre a 3 határozati javaslattal kapcsolatban. Amennyiben nincs hozzászólás, hogy javaslom a 3 határozati javaslatot az összetűzött anyag szerinti sorrendben megszavazni. Az első ugye arról szól, hogy a szociális feladatokkal kapcsolatos társulásban szeretne Belkáton Egység önkormányzata részt venni. Annyi kiegészítést tennék hozzá, hogy tehát a képviselőtestületek úgy kell, hogy döntsenek, évközbeni, a jelenlegi társulási megállapodás nem alkalmas arra, hogy évközben kilépjen valamelyik település. Ha valamelyik település úgy dönt, hogy június 30-ával nem szeretne ebben részt venni, akkor szereznie kell a kistérségi társulásnak, a kistérségi társulás előkészíti a társulási megállapodás módosítását, a társulási megállapodások módosítás ide kerül a képviselőtestületek elé, az visszamegy a társulási tanács elé, az megszavazza a társulási megállapodást, akkor valaki bejelenti, hogy ki akar lépni, 3 hónapos felmondási időt fogunk javasolni, valaki ki akar lépni, illetve a mi esetünkben az fontos a mostani döntés kapcsán, hogy lehet úgy dönteni, hogy június 30-ával megszűnése után nem kívánunk részt venni, döntetünk úgy is, hogy június 30-a helyett december 30-ig kívánunk részt venni ebben a társulásban, és döntetünk határidő meghatározása nélkül. Ez azt jelenti, hogy a mi esetünkben, ha ez az általam előkészített határozati javaslat kerül elfogadásra,
az azt jelenti, hogy a képviselőtestület azt a szándékát fejezi ki, hogy nem csak a 2013-as évben, hanem azutáni időszakban is egy társulás része kíván maradni. Természetesen, hogyha olyan feltételek jönnek a következő ebben az évben elénk, amelyek ezt módosítani szeretnék, akkor úgyis vissza fogunk térni minden képviselőtestület elé. De most nem határoznak nem csak december 30-ig, hanem a későbbi időszakban is szeretnénk ebben együttműködni, ebben a határozati javaslatban ez szerepel. Aki támogatja azt, hogy a szociális feladatokkal kapcsolatos társulásban perkáltal június 30 után is szeretne részt venni, azt kérem kézfelemelésével jelezze. 5 igen, aki ellene van, és aki tartózkodik, 5 igen és egy tartózkodással a képviselőtestület támogatta. Aki azt támogatja, a határozati javaslat szerint a belső ellenőri feladatokban működjünk együtt egy társulási formában 2013. június 30-a után is, azt kérem kézfelemelésével jelezze. 5 igen, aki ellene van, és ő tartózkodik, 5 igen és egy tartózkodással a belső ellenőrségről is szavaztunk. A harmadik pedig, hogy perkáltal a nagyközség önkormányzata, amennyiben a magyar állam vagy annak képviselő ingyenes tulajdonba adási eljárás keretében résztulajdonba kívánja adni az Iváncsai Tanúszóda épületét, akkor 16%-os eddig költségviselési aránnyal megegyező arányban tulajdonrészt szerezzen a perkáltai önkormányzat. Aki ezzel egyetért, kérem kézfelemelésével jelezze. 6 igen szavazattal a képviselőtestület támogatta. Amennyiben a kisebbségi társulási tanácsot alkotó településekről bármilyen döntés is születik, akkor azzal kapcsolatosan a képviselőtestületet tájékoztatom. 9. napirendi pont egyebek. Több téma szerepel benne. Szeretném javasolni a szennyvíz teleppel kapcsolatos elvi döntéshozatal meghozatalát. Van egy anyag a MAVIR nagy feszültségi átadó állomással kapcsolatban, az óvoda melletti egyik terekkel kapcsolatos vásárlási szándék, illetve a Petőfi szoborral kapcsolatos, amit eddig én tudok. A szennyvíz teleppel kapcsolatosan ugye annyit tudott a képviselőtestület, az elmúlt év végén egy vagyonkezelési szerződést fogadott el Perkáltal Nemzetség Önkormányzata, amelyet a résztulajdonunkban levő Fejérvíz ZRT víz, ivóvíz és szennyvízkezelési feladatot ellátó vállalkozással kötöttünk, hogy a vízrendszerrel kapcsolatos rendszernek a vagyonkezelési szerződésbe való átadását ugye megtette az önkormányzatunk. Azt szeretném javasolni, most elvi döntésként még nincs még vagyonkezelői szerződés előttünk, hanem szeretném megkeresni, hogy a közös önkormányzati fenntartásban levő, tehát Sáról, Szabadsárdal és Perkáltal fenntartásában levő szennyvíz teleppel kapcsolatosan és a Fejérvíz ZRT-t, és hasonlóan vagyonkezelési szerződés formájában a szennyvíz telep üzemeltetését is, tehát a szennyvíz telep vagyonkezelését is vegye át a Fejérvíz ZRT. Ezzel kapcsolatos egyeztetések természetesen meg kell, hogy történjenek, a szerződés vissza kell érkezni a képviselőtestület elé, csak egy elvi döntésben szeretném a képviselők véleményét kérni, illetve a döntésünket kérni abban, hogy a 3 képviselőtestület, a 3 önkormányzattal közösen meg tudjuk keresni az ezzel kapcsolatos kérésünkkel a Fejérvíz ZRT-t. Tehát most tehát a rendszer után a szennyvíz telep vagyonkezelési szerződésbe adását is javaslom a képviselőtestület számára, most még nem a konkrét szerződés, csak egy elvi döntést, hogy az előkészítő munkát, az tárgyalásokat meg tudja valósítani a 3 önkormányzat a Fejérvíz ZRT-vel kapcsolatban. Ugye ez a 2000-ben elkészült rendszer, amivel kapcsolatosan már több témával is találkoztunk, döntéshozatalok is történtek az elmúlt a 2012. év 4. negyedévében. A munkák nem történtek még meg, ugye, amelyekről akkor döntöttünk már az idő előre a haladása miatt, ami a szennyvíztelep részleges felújításával kapcsolatosak, de ezt szeretnénk megvalósítani, a felelősséget is tudja átvállalni a Fejérvíz ZRT. Ez nyilván a mi esetünkben azt is jelenti, hogy a rendszer karbantartása mellett, amire a Fejérvíz ZRT-re áll, tehát nagyon-nagyon alkalmazási vagyonkezelési szerződés sok mindennek kihat, hogy egy bérleti díjnak a kifizetése a települési önkormányzat számára valószínűleg nem történne meg, viszont ezért cserébe a rendszer teljes karbantartásának felelőssége is a
vállalkozás tulajdonában, vállalkozás feladatai közé kerülne. Ezt Sárolt, illetve Szabadegyháza önkormányzata már kezdeményezte. Egy elvi döntés lenne, ha ez megtörténik, akkor az tárgyalások előkészítő munkát tud megindulni. Így javaslom ezt a képviselőtestület számára elvi döntésként ma meghozni, és amennyiben erre fogadókészség történik a Félvíz ZRT részéről, és hasonlóan írásos formában elég tud kerülni, ahogy a rendszerrel kapcsolatos vagyonkezelési szerződés, akkor pedig a képviselőtestület elég újra vissza fog kerülni. Megadám a szót a kérdésekre, hozzászólásokra, véleményekre. Amennyiben ilyen nincs, akkor én elvi döntésként a tárgyalások megkezdését javaslom a képviselőtestület számára a szennyvíztelep vagyonkezelési szerződésének előkészítésével kapcsolatban. Aki ezzel egyetért, kérem készszerelésével jelezze. 6 igen szavazott a képviselőtestület támogatta. A következő anyagunk az elmúlt időszakban már lehetett róla hallani, kb. Másfél évvel ezelőtt is már ez a munka elkezdődött, de ugye a MAVIR megbízásából ugye a magas feszültségű ellátó hálózatnak az üzemeltetéséért felel ugye Magyar Villamosenergia ipari átviteli rendszerirányító ZRT megbízta a Pőri Erőterv ZRT-t az előkészítő munkálatoknak az elvégzésével. A képviselőtestület elé egy kis e-mail érkezett, meg egy kis rajz, ami önök számára arának keveset fog mondani, mert pont nem ez a mi témánk. Ezen az látható ezen az A3-as rajzon, hogy körülbelül hogy fog kinézni a átadó állomás, amelyek kapcsolatosan már előszerződésekkel rendelkezik a MAVIR. Ez úgy kell elkezdeni, ez a hosszú felső egyenes, ez a bárányjárási út, ez a függőleges, a papíron levő függőleges csík, ez az árok, ez a pataka, ezt úgy hívják, hogy a mélyfút puszta jároknak hívják hivatalos vízrajzi elnevezésként. Tehát ahogy kimegyünk bárányjárás fele, körülbelül az útnak a felénél elérnénk a kanyarig, az erdőig. Körülbelül fél útnál van ez, a híd után. Ott épülne meg egy átadó állomás, és amivel kapcsolatosan minket két témából megkeresett a mérnök, tehát a tervezést végző ZRT a MAVIR kapcsán, ugye itt a kivitelező kiválasztása és a megtartani egy állami cég, a saját cégét már meg is bízta belső kivitelezésként. Egyrészt a jegyzőt már megkeresték, vagy megkeresik, tehát az állítás már előkészítettek, hogy megkeresik mint útkezelőt, hogy ezt az utat majd használhassák erre a feladatra. Másrészt az önkormányzat felé pedig ugye az a kérés érkezett, ugye ez a röviden leírva, hogy ezt a bárányjárási utat szeretnék kiszélesíteni, jelenleg ez kb. 3,5 méter aszfalt csík szélességgel az út, és ahhoz, hogy itt meg tudják valósítani ezt a beruházást, 4,5 méterre szeretnék szélesíteni, amelyre a jelenlegi utat alkalmasnak a Rájátó patkának a patkában így tudnak venni erre az 1 méterre, és a kiszélesítés mellett az útnak a felújítását is elvégeznék. A képviselőtestületnek, mint tulajdonosi, ugye nekik, ahogy a e-mailben látható tulajdonosi hozzájárulást kell megadnunk, a közútkezelői hozzájárulás pedig ugye a jegyző, tehát a polgármesteri hivatalra vonatkozik, az ő hatáskörében van. Mint a tulajdonosnak, de mint a PKP önkormányzat, illetve vannak a képviselőtestületének azt javaslom, hogy ez járuljon hozzá, hiszen egy nagyobb értékű út tud megvalósulni ezen beruházás kapcsán. Jelezték már azt a tervezők is, tehát nyilván itt azért kell megszélesíteni, mert ennek a terepnek, átadó terepnek a megépítéséhez nagyon nehéz járművek is be fognak oda menni, ami hát nekik szélesebb út kell, meg másrészt ennek az útnak a minőségét jelentősen rontani fogja az építkezés, tehát ők is azt mondták, hogy a szélesítést elvégeznek, illetve a végső aszfalt csíknak a ráhúzása pedig a beruházás után történne meg, tehát a bárányjárási útnak a telepig vezető felújítása is megtörténne. Nekünk, mint tulajdonosnak, ugye mindenféleképpen jó az, hogy egy nagyobb értékű, tehát egy értéknövelő beruházás történik meg a mi útunkon, tehát egy szélesebb és felújított utat
kaphatunk azután, hogy elkészül az átadó állomás. A mai napon nekünk másban döntést nem kell hoznunk. Tehát egy tulajdonosi hozzájárás az úthoz hozzányúlhatnak, szélesíthetik, majd pedig felújíthatják a beruházás kapcsán. Jedző úr? Hát én kénytelen vagyok pontosítani, a közútkezelő hozzájárulást is a képviselőtestületnek kell megadni, mert hatásköri módosítás történt a közútkezelő törvényben, és a jegyző közútkezelői hatásköre megszűnt, és mind az összes közútkezelői hatáskör a képviselőtestülethez került át. Eddig nem így volt, most már eddig nem így volt, most mindent akkor ugye ennek az ügynek a kapcsán néztem én is a hatásköri törvényt. Dupla feladatunk van ezzel kapcsolatosan, tehát kezelői hozzájárulás is kell, hogy nem csak tulajdonosítani. Kérem a képviselő hozzászólását, kérdését, észrevételét, véleményét. Amennyiben ilyen nincs, de van. Csak megvártam. Képviselő úr? Hát én érdeklődni szeretnék, hogy a nehéz gépek honnan jönnek és a célállomásra hova fognak beérkezni. Tehát hol fognak keresztül menni a falun például. Hát nyilván azt kérni fogjuk, az állami tulajdonutat használják, hogy honnan érkeznek, hát nyilván az elkerülő. Most nem az érdek, hogy hol a falun, hol mennek keresztül. De nyilván a 5 számjegyű bekötőutat fogjuk javasolni nekik, hogy ott jönnek át, ne a falu teljes hosszán, ami ugye most már a mi kezelésünkben, de még nem a mi tulajdonunkban, hanem volt 62-es út, és a bárányjárási útra fognak rákanyarulni. Tehát képtelenek a bárányjárási útra rámenni, hiszen azon van a állomás. Nem mennek a falun keresztül. Azt fogjuk javasolni, hogy ne menjenek a falun keresztül. Ki kéne tőlük csikarni. Tehát inkább menjenek, aztán kicsikarunk egy javítást. Na most. Akár is lehetne, de nyilván ők nem akarnak 4 km hosszan utat felújítani, hogy csak egyen is hát elég most lesznek. beleszalad, hát most egyből elreped, érted? Nem, igaz, a helyi lakosság védelmében azt fogjuk javasolni, hogy az elkerülő, illetve a székesfehérvári felől jövő bekötőúton jöjjenek be és kanyarodjanak rá bárányjárási útra. Jó, csak Tehát minél kevésbé zavarják a lakosságot. Jó, hogy egy ötlet, már egy-két kis utca beférne itt a javításba. Valahogy. Erre nem tért ki az ő megkeresésnek, hogy a bárányjárási utat akarják majd felújítani ezzel kapcsolatosan. Köszönöm szépen! Amennyiben nincs több hozzászólás, hogy javaslom a képviselőtestület számára, hogy a megkeresésben szereplő tulajdonos és közútkezelői hozzájárulás is adja meg a perkártai képviselőtestület az alállomás közötti kapcsolatai szélesítési, illetve új csatlakozási munkálataihoz kapcsolódóan. Aki ezzel egyetért, kérem készszerelésével jelezze. 6 igen szavazattal képviselőtestület támogatta. Következő egyebekben szereplő ugyan az előbb már említve volt, 2 már megtörtént, a harmadik egy megkeresés érkezett a képviselőtestülethez egy hirdetés kapcsán, ez pedig a óvoda melletti tegek közül a 673-as helyreálló számú beépítetlen a képviselőtestület tavalyi döntés alapján 922 négyzetméteres terület megvásárlásával kapcsolatos. A képviselőtestület 2 évvel ezelőtti döntéséhez hasonlóan 1000 forint per négyzetméter plusz áfa négyzetméter áron került meghirdetésre ez a telek, és ezzel kapcsolatosan Fóris Antal nyújtott be egy megvásárlási igényt. Fóris úr ennek a területnek, ami eddig is 673 négyzetméter volt, de némiképpen a határai módosultak azért, hogy a közművek ne legyenek a telekben belül, tehát ez a Bocskai utcában az első baloldali ösvény. Ennek a megszélesítése a önkormányzati tulajdonban maradt, illetve ugye 3 építési telek kialakítása történt meg, 2 a Bocskai utcára, egy pedig a Deák Ferenc utcára néz, tehát az eddig általa bérleményben művelt telek megvásárlását szeretné az önkormányzattól vevő kijelöléssel elnyerni, mivel a hirdetésben szereplő ajánlatra reagált Fóris úr és a minimális licitértéket megerőlte árként, ezért javaslom őt vevőül kijelölni. Az előző döntéseknek megfelelően ugye 60 nap lenne a
képviselőtestületi döntéstől, hogy ez a szerződés aláírásra is kerüljön, a vételár kifizetésre is kerüljön, és természetesen a beépítési határidőknek a beépítése a szerződésbe, ahogy az eddigi szerződésünkbe is belekerülne. Visszavásárlási jogra, persze, hogy ezzel értünk. Decemberben volt, vagy novemberben, ugye, amikor értünk egy tanácsköztársasági útitelekkel kapcsolatosan visszavásárlási jogunkkal. Tehát a beépítési kötelezettségnek a nem teljesítés esetén visszavásárlási jog lenne az önkormányzatnál a vételára megegyező összegben. Kérem a képviselőket, hogy hozzászólásuk, kérdésük, észrevételük, véleményük van-e a nyilatkozattal kapcsolatban. Amennyiben nincs, én kijelölésre javasolom Fóris Antal urat, aki ezzel egyetért, kérem készszemelésével jelezze. 6 igen szavazattal a képviselőtestület elfogadta. Egyebek napirendi pontban, ugye az elmúlt évben többször foglalkoztunk azzal a kérdéssel, hogy Petőfi szobrot ajánlott fel a most már a Ferkáltai képviselőtestületi tagként is működő Laki Ferenc ferkáltai polgár. Ugye akkor még képviselőkön keresztül kijelölt vagy önként vállalt feladatot foglalkoztak ezzel adott képviselők, de most már a felajánló maga is a képviselőtestületnek a tagja, tehát sokkal gyorsabban, célszerűbben és egyszerűbben tud eljutni hozzánk az információ. Ugye a képviselőtestület talán decemberben foglalkozott legutoljára a kérdéssel, ugye az volt a felajánlásnak az időpontja, hogy a március 15-i ünnepségek közelében valamikor lenne az átadása a szobornak, és annak helyéül, ugye azon az ülésen is foglalkozott a képviselőtestület, és ugye Laki úr azt kérte, hogy a Szabadság téren legyen kijelölve Petőfi szobornak a helye. A mai képviselőtestületi ülés, amely ezt a képviselő úr, meg én is ezt javasoltam, hogy mindenképpen a képviselőtestület adjon egy hozzájárulást, hogy ezt a szobrot el lehet helyezni egy konkrét helyen, illetve egy minimális természetben nyújtott, tehát anyagszerűségben nyújtott segítséget is tudna az önkormányzat vállalni ezzel a kérdéssel kapcsolatban. A Szabadságtérnél felmerült ugye a Szabadságtér és a Petőfi utca találkozása, de legutolsó információk szerint, legutolsó megbeszélések szerint a Szabadságtér középpontjában levő park, amely millenniumi parkként is van elnevezve, mert egy millenniumi emlékmű is van, de ott van ugye egy nagy zászló, meg testvérkapcsolatokkal foglalkozó emlékmű is, abban a parknak a járdával háromszögben szegélyezett részébe kerülne a szobor, és a mi szempontunkban, ahol most itt állunk, tehát mondjuk a szabadságtéri hátsó butikok, ha szembeállunk a térrel, akkor a túlsó szögben levő háromszögnek a csúcsánál lenne a szobor, az elhelyezkedését tekintve, meg elvileg ugye a falu központ felé nézne. Megbeszélés. Így van. A kőpad. Egy kőpad van ott, pont az zászlók, tehát a zászlók felé nézne, vagy esetleg a falu központ felé. Valamelyik a nagy részt a település központja, a település felé nézne, tehát a település nagy része felé nézne a Petőfi szobor. Ehhez ugye hozzávetőlegesen egy 2 négyzetméternyi max térkövezett területnek a térkövezéséhez járulna az önkormányzat, akár előkészítési munkákkal, illetve a térkörnek a lehelyezésével is. Tehát ebben a kettőben kérnem a képviselőtestületnek a tudomásul vételét, előtte pedig a véleményét is kérnem ezzel kapcsolatban a képviselőknek. Ellenvetés nincs, akkor természetesen ezt a hozzáállást megtenni. A képviselő úr ugye jelezte azt, meg már több intézményt is megkeresett, ugye ez egy magánkezdeményezés volt, azt mindenképpen továbbra is fontosnak tartom megjegyezni, hogy ez egy magánkezdeményezés, tehát mind a szobornak a felállítása, annak ellenére, hogy az önkormányzat ugye területet ad hozzá közterületen, annak ellenére, hogy ugye minimális segítséget ad, tehát nyilván ez a szobor felállítása messze
messze nem arányban levő összeg, tehát a szobor felállítása, a szobor átadásával kapcsolatos ceremóniának a megszervezése az mind magán rendezvénynek számít. Tudom azt, hogy képviselő meg fogja keresni, vagy meg is kereste az általános iskolát fenntartó intézményben a helyi igazgatót, hogy esetleg a március 15-i ünnepségek környékén előtt, gondolom várhatóan akkor kerülne a felállításra, és akkor pedig egy rendezvényen történne meg a szobornak az átadása. De hát ezt ugye képviselő úr, mint magánember is, mint magánember intézi, hogy meg lett élve, vagy iskolagazgatónak már jeleztem, hogy ezzel kapcsolatosan megkeresi, de már hogy meg is történt ez. Kicsit zavarba voltam, az AMK, az új AMK igazgatót kerestem. Az AMK igazgatót ugye tudom, hogy megkereste, csak az AMK igazgató jelezte, hogy neki nincsenek iskolásai, csak óvodásai, lesz a művelési háta van. Tehát az általános iskolások, akik ebben a műsorban részt szoktak venni, azok sajnos nem a mi intézményben működnek, de természetesen igazgató jelezte, hogy nyitott erre a találkozó, úgyhogy nyugodtan keresse képviselőt, én majd ezt jeleztem neki, hogy várhatóan ez meg fog történni, de ő is sejtette, hogy ez így fog történni. Nem tudom, gondolják a képviselő társaim, akkor megtekintetnék már a majd kész. Akkor esetleg önnel kezdem, polgármester úr. Ott az oszlop. Ez egy fiatal Petőfi. Hát. Tehát még a fiatal Petőfinél is fiatal Petőfi. Majd öregszik a bronz, ez bronzszínű lesz, ez egy kerámia. Majd az öregít egy kicsit. Ez az általunk ismert népi költő, és ugye a Bodajki István, a művész úr, ki az, aki készítette? A csoportnak vezetője? Nagyobb vezetéknevek, tehát nem olyan rossz. Balázs. Nagyon rossz a lépemórián, Balázs. Persze. Eszembe jut róla. Milyen Balázs? Pintér Balázs. Tényleg Pintér belügyészte. Kész. Meg a polgármester a Balázs. Kész. És oda jelezte a képviselő úr, hogy mekkora az egész felépítmény körül milyen magas lenne? 2 méter, 2 méter 10 centi. Meg durván. Tehát a szobor hanem teteje az 2 méter 10 lenne körülbelül. Igen. Ez 140-150 az oszlop magasság, hát ez itt ez milyen védelmi szempontból is inkább egy 20 centi, legyen magasabb, hogy a feje neki menjen valaki most. Ez bronzszínű, még be lesz fényezve egy bronzszínre. Az oszlop ez a... Ez most egy ajánljavaslat, ha megfelel, akkor készül. Most lehet. A szín is elhangzott, hogy milyen lesz. Igen, persze. Lehet változtatni, mit tudom én, oszlop lehet, cső, vagy mi oszlop, vagy maradjon ez. Hát nyilván a művész úrnak a jó, mert ez a javaslat. koncepciója az egyébként. Egyszerű benne a cső, de ez jobb. Ugye? Akkor ez lesz. Ha majd annyi lesz rajta, név lesz rá, vése meg a születési, hát ez kész. Az oszlopon, ha hozzájárnak a társak. Te döntéshozattal ebben? A képviselők vagy a tudomásul vették? Jegyző az jogilag no problém, vagy lehet. Döntetünk is róla, tehát a helyszínt kell kijelölnünk, ennyi a képviselők. Ez a szabadságtéri Millenniumi Parknak a önkormányzat felüli túlsó részében levő részt, amelyben ez a maga a szobor kb. 1 négyzetmétert venné igénybe, a térképezéssel együtt ez nem lenne 2-3 négyzetméter. Max. Ezt a helyszínt jelölnénk ki a Petőfi szobor helyére, és ehhez hozzájárulását adja fel a képviselőtestület a közterületnek a használatával kapcsolatban. Aki ezzel egyetért, kérem készenlésébe jelezze. 5 igen, 6 igen. De még ez hozzá tartozik, hogy a polgármester úr most felkérem tisztelettel, hogy átadok egy kis beszélő, pár perces vagy pár mondatos, teljesen politikamentesen szeretném ezt dolgot bezavarni. A politikai lehet, nem aktuál politikai ügyelet. Tehát nyilván Petőfi egy politikus volt. Jó, mert most ezt Így van. De köszönöm szépen a felkérést, és
Gratulálunk a maga kezdeményezésnek a végrehajtásához, illetve a tényleges megvalósításhoz is a következő hetekben. Köszönöm szépen a bizalmat. Megoldjuk. Kérdezem a képviselőtestület tagjait, hogy a elkövetkezett 4 téma után az egyebek napirendi pontban, amennyiben kérdésük, hozzászólások, észrevételük van, bejelentésük, azt tegyék meg. Jegyző úr. Nagyon gyorsan szeretném tájékoztatni a képviselőtestületet a polgármesteri hivatal udvarán elhelyezett építési törmelékek kapcsolatos eljárásnak a történéseiről, mert elég régóta folyik ez, és a elmúlt héten, vagy azt megelőző héten született egy közbülső bírósági ítélet, amiről a testület még nem tud. A története a dolognak ugye az, hogy a Fejér megyei bíróság körülbelül másfél évvel ezelőtt új eljárásra utasította a környezetvédelmi hivatalt. Ők neki is álltak azonnal egy bírságolási eljárásnak, amit én kértem elhalasztani, azzal az indokkal, hogy szerződést kötöttünk a Vertikállal ugye a hulladék kezelésre és elszállításra. Ezt a felfüggesztési kérelmünket a hivatal elutasította, amit megfelebbeztünk, a másodfokú határozatot is elutasította az Országos Környezetvédelmi Hivatal, ezért egy peres eljárást kezdeményeztünk a bíróságnál. Ez a bírósági ítélet született meg kb. 2 héttel ezelőtt, amiben a felfüggesztés elutasítását hatályon kívül helyezték, és mindenben a polgár, illetve az önkormányzatnak adtak igazat teljes mértékben. Azóta az ügy áll, tehát nem tudom, hogy mi lesz a folytatás, most újra akarják kezdeni, vagy nem akarják újra kezdeni, hiszen a szennyezés megszűnt. A dolog pikantériája az, hogy mivel ők a felfüggesztési kérelmet másodfokon elutasították, és az tulajdonképpen jogerős annak ellenére, hogy a bíróság előtt megtámadtuk, jogerős döntés alapján ők meghozták egyből az elsőfokú bírság határozat is, és ugyanabban az összegben egyébként, amelyben az előző határozat is szólt, amit ugye a bíróság annak idején jogszerűtlennek ítélt, tehát nem is nagyon értem, hogy ugyanazt megpróbálják még egyszer. Ezt szintén megfelebbeztük, ez másodfokon áll, de ezt a döntést a mostani bírósági ítélet fényében nem is hozhatták volna meg, mert fel kellett volna függeszteniük az eljárásukat, tehát a dolog 4 év után is még mindig ugyanott tart, ahol 4 évvel ezelőtt. És nem tudjuk, hogy mit szándékozik tenni a környezetvédelmi hatóság. Én remélem, hogy most már feladják a küzdelmet. Nem épül el? Sajnos nem, de mondjuk egy új törvényt fogadtak el azóta, hogy a hulladékgazdálkodásról szóló akkori törvényt hatályon kívül helyezték, és a hulladékokról szóló új törvényt fogadták el, egy picit más megvilágításba helyezett dolgot, tehát elég nehéz dolguk lesz, hogyha meg akarnak bennünket bírságolni. 2 téma van a Vertikál ZRT-vel kapcsolatosan, amelyben írásra még nem történt. Egyik, hogy a Vertikál ZRT megkereste az önkormányzatunkat azzal, hogy 2003-ban létre lett hozva a hulladékudvar, itt Perkáta területén belül, amelyre Perkáta nagyközség önkormányzata egy pályázati forrást is nyert hulladékudvar kialakítására, és a hulladékudvar kialakításával kapcsolatosan a Vertikál ZRT-t bízta meg a kivitelezési munkáknak az elvégzésével, viszont ezzel kapcsolatosan 2002-ben és 2003-ban egy pályázattámogatás, illetve egy 10 éves időtartamra szóló bérleti díjnak az egyösszegű kifizetése történt meg, amely pontosan megegyezik azzal az összeggel, amelyre a kivitelezésnek az összege volt. A Vertikál ZRT most a 10 éves bérleti szerződésnek a december 30-i lejárta után úgy döntött, vagy azt szeretné, hogy véglegesen tulajdonába kerüljön ez a terület. Az ezzel kapcsolatos tárgyalások már elkezdődtek, a területnek mivel nem történt meg a leválasztása, tehát ezt is kezdeményeztük, ezt is elindítottuk, tehát a következő képviselőtestületi ülések valamelyikén egy vásárlási szándék is, egy megvásárlás is a képviselőtestület elé kerül, hiszen a Vertikál ZRT ezt a területet
szeretné megvásárolni. Most még ténylegesen nem tudjuk meg pontosan. De egy hozzávetősen 900 négyzetméter nagyságú terület, amelyet szeretne megvásárolni a Vertikál Zrt. Az akkori bérleti díj kialakításnál, tehát a bérleti díj kifizetésnél, a pályázat megvalósításánál is önkormányzattal való együttműködésben is már jelezte a szándékát a Vertikál Zrt. Hogy ezt szeretné megvalósítani. A másik pedig a DSO Kft., amelyben ugye önkormányzatunknak 2,2%-os tulajdonrésze van. A legutolsó közgyűlésen, amely 2012. decemberében volt, úgy döntött, hogy a DSO Kft. Ügyeletésen kívül a felügyelő bizottság számára is tiszteletdíjat állapít meg. Pergáltal a nagyközség polgármestereként ebben a felügyelő bizottságban én is tag vagyok, és ez egy havi bruttó 45 000 forintos díj, nettó összegben ez kb. 30 000 forintos díj, amely díjat én szeretnék Pergáltai jótékony célra felajánlani, tehát a minden hónapban érkező tiszteletdíjat Pergáltai civil szeretek számára szeretnék felajánlani. Ezt a közgyűlésen a felügyelőbizottság akkor támogatta, de én, tehát mivel eddig nem járt ezért tiszteletdíj, tehát ennek ugye a nettó összeget én szeretném felajánlani Pergáltai jótékony célra, ez hozzávetőlegesen ugye a 30 000-ekkel számolunk éves szinten 360 000 forintot jelent majd számomra kifizetésként, én pedig ezeket szeretném majd átadni a különböző Pergáltai civil szervezeteknek a következő hónapokban. Kérem a képviselőket, hogy most már jegyző utána van bejelentésük, kérdésük, észrevételük, akkor ezt tegyék meg. Amennyiben nincsen, megadnám a hallgatóságnak a szót, amennyiben kérdésük, észrevételük, hozzászólásuk, bejelentésük van, azt tegyék meg. Amennyiben nincs, én. Jóvári Györgynél. Kérek mindenkit, hogy kicsit gyorsabban reagálj, mert képviselő is mindig próbálja a körülnézni. Nem akarok már semmit. Képviselő nem csak mindig körülnézek senki. Parancsolj, Érike! Nekem az lenne a kérdésem, hogy mástól nem kértek be árajánlatot más banktól, mert most a piacon köztudott, hogy az Unicredit Bank nyújtja a legolcsóbban a szolgáltatásokat. És a hitelekből is az ő kamatban Ugye volt, tehát a jelenlegi számolatot kértünk át, illetve volt számolatot. Hát ez igazán sokat vannak a piacon. Persze, számos példányújtás van. De azért kértünk, hogy egy összehasonlítást legyen a kettő ajánlattal. Most harcolnak abban, hogy Most nyilván nem ismerjük az Unicredit ajánlatát, nyilván nem tudom most nem véleményt formálni. Az szerencsére betudott, hogy elnökkéréked volt a hozzászólás. Köszönöm szépen. Amennyiben nincs több hozzászólás, én megköszönöm a képviselőtestület tagjainak a mai munkáját, minket helyszínen vagy online követőknek a figyelmét, és a mai testületi ülést lezárom.